Héli vagyok, 32 éves. Anyám felhúzta a szemöldökét, amint beléptem a tárgyalóterembe. Nem is finoman, hanem úgy, hogy szinte kiabálta, na, megint itt vagyunk. Mintha én lennék a kellemetlenség az ő tökéletesen kidolgozott áldozati narratívájában. De akkor Brennan bíró megdermedt. A tekintete a papírokról az arcomra tévedt, és láttam, ahogy a felismerés úgy érte, mint egy tehervonat. Várjon, mondta lassan, letéve a tollát. Ezek a vádak ön ellen szólnak. A szüleimnek fogalmuk sem volt arról, ki vagyok valójában. És őszintén szólva, ez volt a legjobb benne. Honnan nézed ma? Írd meg a kommentekben, hol vagy, és nyomj a tetszik gombra, és iratkozz fel, ha valaha is láthatatlannak érezted magad a saját családodban. Biztosan érdekelni fog, mi történt ezután. Szóval, hadd menjek vissza 3 hónappal. Meghalt a nagyapám, William Parker bíró. 40 évig volt a legfelsőbb bíróság bírája. Az az ember, aki valójában felnevelt, miközben a szüleim a legjobb életüket élték, és úgy tettek, mintha én nem is léteztem volna. A temetése hatalmas volt. Az állam minden bírája, ügyvédje és politikusa megjelent, hogy tiszteletét tegye. Én mondtam a búcsúbeszédet. A szüleim a hátsó sorban ültek, későn érkeztek, és a fogadás előtt elmentek. Tipikus Diane és Scott Morrison viselkedés. Több mint 10 éve nem láttam őket, azóta, hogy 18 éves lettem, és a nagymamám meghalt, és pontosan 90 percig maradtak, mielőtt újra eltűntek. Miután Helen nagymama meghalt, csak nagyapa és én maradtunk. Akkor 73 éves volt, még mindig éles eszű, még mindig dolgozott, még mindig gondoskodott róla, hogy minden lehetőségem meglegyen, amit csak tudott biztosítani. A szüleimmel kapcsolatban a következő a helyzet. Anyám 18 évesen teherbe esett, és úgy döntött, hogy az anyaság korlátozza a stílusát. Apám ígéretes jégkorongozó volt, nagy álmokkal. Egy baba nem illett az esztétikájukba, ezért azt tették, amit az önző emberek szoktak. 3 hónapos koromban a nagyszüleimhez adtak, és gyakorlatilag eltűntek. Évente 2-szer meglátogattak, ha a csillagok kedvezően álltak. Karácsonykor és talán a születésnapomon. Diane designer ruhákban jelent meg, megcsókolta a levegőt az arcom közelében, és az egész látogatás alatt kritizálta, ahogy a nagymama nevel engem. Túl engedékeny, úgy tűnik. Eközben Scott teljesen elkerülte ezeket a látogatásokat, mert a nagyapa lusta embernek nevezte. Így inkább a tévében néztem az apámat. Minden alkalommal, amikor a Bruins játszott, a nagyapa bekapcsolta a meccset. Nem azért, mert érdekelte a jégkorong, hanem azért, mert azt akarta, hogy tudjam, az apám valahol létezik, még ha úgy is döntött, hogy nem lesz része az életemben. Sosem éreztem azonban, hogy bármi is hiányozna. Helen nagymama és William nagyapa mindent megadtak nekem. Igazi szeretetet, amilyen megmutatkozik. Ott voltak minden iskolai előadáson, minden foci meccsen, minden vitaversenyén. Minden szempontból ők voltak a szüleim, ami igazán számított. Amikor a nagymama hirtelen agyvérzésben meghalt, azt hittem, véget ért a világom. 18 éves voltam, épp az egyetemre készültem, és a nő, aki felnevelt, egyszerűen eltűnt. Nagyapa mindkettőnket átsegített a gyászon, és valahol abban a sötétségben elkezdett velem beszélni a munkájáról, az igazságosságról, a hatalom felelősségteljes használatáról. Akkor döntöttem el, hogy a nyomdokaiba lépek. A jogi egyetemet osztályelsőként végeztem. Nagyapa ott volt, és ragyogott az örömtől. A szüleim küldtek egy lapot. Nagyapa jelentős befolyását latba vetette, hogy ügyészi állást szerezzek. Gyorsan emelkedtem a ranglétrán. Kiderült, hogy nagyon jó vagyok benne. 30 éves koromra már nagy horderejű ügyeket, összetett pénzügyi bűncselekményeket, korrupciót, olyan dolgokat kezeltem, amelyek címlapra kerültek. A szüleimnek fogalmuk sem volt róla. Ha egyáltalán gondoltak rám, akkor azt hitték, hogy valami unalmas irodai munkát végzek. Nagyapa 27 éves koromban nyugdíjba ment. Azt mondta, hogy ő már megtette a dolgát, de valójában csak velem akart lenni, amíg még lehetett. Minden vasárnap együtt vacsoráztunk. Ez szent dolog volt.
Megtanított mindent az emberek megértéséről, a tárgyalótermi stratégiákról, arról, hogyan lehet megőrizni a tisztességet, amikor mindenki körülötted kompromisszumokat köt. Amikor 87 évesen békésen elaludt, újra éreztem azt a jól ismert ürességet. De ezúttal már nem voltam egy elveszett 18 éves. 32 éves voltam, és pontosan az lettem, akivé ő nevelt. A végrendelet felolvasására 1 héttel később került sor. Talán néhány könyvre, az órájára, személyes tárgyaira számítottam. De mindent kaptam. A házat, a befektetési portfóliót, a megtakarításokat, az életbiztosítást, 3 millió dollárt. Mindent, amit évtizedek alatt felépített, rám hagyott egy lezárt levélben, egy nagyon konkrét kikötéssel. Drága Haley, így kezdődött. Ezt azért olvasod, mert én már nem vagyok, de a szeretetem irántad továbbra is él. Te vagy életem legnagyobb öröme. Mindent rád hagyok, mert megérdemled. Nem a vérkapcsolat miatt, bár te is a vérem vagy, hanem azért, mert ott voltál, mert szerettél engem és a nagymamádat, amikor mások nem törődtek velünk. A szüleid már régen meghozták a döntésüket. Ez az enyém. Légy erős, kislányom. Sírtam, amikor elolvastam. Nem szomorú könnyeket, megerősítő könnyeket. Az ügyvéd átadott egy másik borítékot, dokumentumokat, banki kivonatokat, amelyekből kiderült, hogy nagyapa havonta 3000 dollárt adott Diane-nek, amióta kisbaba voltam, és ezt több mint 20 éven át folytatta. Összesen több mint 800 000 dollárt, 1000 dollár összesen. E-mailek tőle, amelyekben többet kért. SMS-ek, amelyekben megígérte, hogy meglátogat, majd lemondta. Levelek Scott-tól, amelyekben pénzt kért sikertelen üzleti vállalkozásokhoz. Papírok, amelyek tanúskodnak elhanyagolásukról és kapzsiságukról. A nagyapád előre látta, hogy vitatni fogják ezt. Az ügyvéd azt mondta, hogy bizonyítékokkal kell felvértezned. Okos ember. Mert pontosan 30 nappal később az ügyvédem felhívott. Diane és Scott pert indítottak, amelyben indokolatlan befolyásolást állítottak. Azt mondták, hogy a nagyapa cselekvésképtelen volt, hogy én manipuláltam az öregembert, és hogy nekik is jár a részük. Valójában nevettem. A bíróságon voltam, egy értékpapír csalási ügyet tárgyaltam, amikor megkaptam az üzenetet. Micsoda irónia! Azt hitték, hogy még mindig az a magára hagyott csecsemő vagyok, akit könnyű megfélemlíteni. Fogalmuk sem volt arról, hogy az elmúlt 10 évben olyan embereket vádoltam, akik azt hitték, hogy a törvény felett állnak. Fogalmuk sem volt arról, hogy az apósuk pontosan erre a pillanatra készített fel. És biztosan fogalmuk sem volt arról, ki volt Marcus Brennan bíró. Ezzel visszatérünk a tárgyalóterembe. Az a pillanat, amikor felismert. Brennan bíró 23 évvel ezelőtt nagyapám titkára volt, mielőtt ő maga is bíró lett. Pontosan tudta, ki vagyok, tudta, hogy vezető ügyész vagyok, tudta, mit jelentett nekem nagyapa, és tudta, hogy azok, akik perelnek ellenem, ugyanazok, akik nem vettek a fáradtságot, hogy meglátogassák a haldokló embert. Anyám ügyvédje felállt. Valami Richard Palmer nevű fickó, aki arra specializálódott, hogy érzelmi érvekkel operáljon, amikor a tények nem álltak az ő oldalán. Bíró úr, mielőtt tovább mennénk, el kell mondanom, hogy szakmai kapcsolatban álltam Parker bíróval. Ha bármelyik fél kifogásolja, hogy én tárgyaljam ezt az ügyet, most szóljon. Láttam, hogy Palmer hevesen suttog valamit a szüleimnek. Diane idegesnek tűnt, Scott bosszúsnak. Végül Palmer felállt. Nincs kifogásom, bíró úr. Nagy hiba. Brennan bíró bólintott. Akkor folytassuk, Mr. Palmer. Kezdje a nyitóbeszédét. És ekkor váltak érdekessé a dolgok. A nagyszüleim házában felnőni olyan volt, mintha egy teljesen más univerzumban éltem volna, mint a szüleim. És őszintén szólva, a legjobb dolog, ami valaha történt velem. A legkorábbi emlékem, hogy 4 évesen a nagymama konyhájában álltam egy székre, és csokis kekszet sütöttem. Hagytam, hogy túl sok csokit öntsek bele. Soha nem lett ideges, csak nevetett, és azt mondta, hogy a legjobb kekszek extra szeretettel és extra csokival készülnek. A nagypapa néha még a köntösében jött haza, felkapott, virággal a hajamban, és úgy kérdezett a napomról, mintha én lennék a legérdekesebb ember a világon.
Elmeséltem neki a talált hangyákat vagy a rajzomat, és ő úgy hallgatott, mintha a legfelsőbb bíróság előtt tartanék szóbeli érvelést. Soha, egyszer sem beszéltek rosszat a szüleimről. Amikor megkérdeztem, miért nem élnek velünk anyu és apu, a nagymama azt mondta, hogy fontos dolgokkal vannak elfoglalva. Évekig hittem neki. A gyerekek elhiszik, amit mondanak nekik, ha azok, akik mondják, kedvesek. De nem voltam hülye. Észrevettem olyan dolgokat, hogy más gyerekek szülei eljöttek az iskolai rendezvényekre, az enyémek viszont nem. Hogy a barátaim családi játékestekről beszéltek, én pedig olyanokkal töltöttem az időt, akik 8-kor lefeküdtek. Hogy Diane és Scott születésnapi kártyái hetekkel késve érkeztek, olyan általános üzenetekkel, amiket bárkinek írhattak volna. Az első alkalom, amikor igazán megértettem, hogy valami nem stimmel, 7 éves koromban volt. Karácsonyi koncert az iskolában. 3 sorom volt Rudolfban, hetekig gyakoroltam. Nagyi és nagypapa az első sorban ültek. Nagypapa a videókamerájával. Nagyi a kertjéből hozott virágokkal. A koncert után láttam a barátnőmet, Emmát, a szüleivel, akik fotóztak és ölelkeztek. Ránéztem a nagyszüleimre, és megkérdeztem, miért nem jöttek el anyu és apu. A nagyi arcán megpróbált mosolyogni, de a szeme szomorú volt. Szerettek volna, drágám, csak most nem tudtak eljönni. De a héten előtte hallottam, ahogy telefonon beszélt Diane-nel a koncertről. A csend a vonal másik végén a kifogás Scott csapatának ünnepi partiáról. Azután megtanultam, hogy ne kérdezzek többet. Nagyapa 8 éves koromban tanított meg sakkozni. A vasárnap délutánokat a táblánál töltöttük. Ő elmagyarázta a stratégiát, megtanított 3 lépéssel előre gondolkodni. Soha nem hagyott nyerni, ami eleinte bosszantott. De amikor 12 évesen végre legyőztem, olyan büszke volt, hogy felhívta az összes ismerősét. Nagyi megtanított kertészkedni. Volt egy saját részünk a kertben. Paradicsom, paprika, fűszernövények, virágok. Megmutatta, hogyan lehet megmondani, mikor kell öntözni a talajt. Hogy a türelem és a kitartó gondozás hogyan teremt gyönyörű dolgokat. Csak később jöttem rá, hogy nem csak a növényekről tanított, hanem az életről is. Minden foci meccsre, minden táncbemutatóra, minden vitaversenyre eljöttek. Nagyapa minden ügyét félretette, függetlenül attól, hogy milyen ügyet tárgyalt. A nagyi bonyolult snackeket készített és táblákat a nevemmel. Ők szurkoltak a leghangosabban az összes szülő közül. Régebben zavarba ejtett a lelkesedésük. Most bármit megadnék, hogy még egyszer hallhassam a nagyi hangját, ahogy a pálya széléről kiabál. Diane és Scott kötelezően megjelentek. Évente 2-szer pontosan. Néha drága ajándékokkal jelentek meg, amelyek inkább kötelezettségnek tűntek, mint figyelmességnek. Divatmárkás ruhák, amelyeket soha nem viseltem. Elektronikai cikkek, amelyekre nem volt szükségem. Olyan dolgok, amelyek azt sugallták, hogy pénzt költöttünk, így teljesítettük a kötelességünket. Emlékszem egy karácsonyra, amikor 10 éves voltam. Diane bundában és gyémánt fülbevalókkal jelent meg, és egész idő alatt a telefonjával volt elfoglalva. Alig nézett rám, amikor átadta a becsomagolt dobozt. Benne egy tablet volt. Már volt egy, amit a nagypapától kaptam. Amikor megpróbáltam elmondani neki, elutasítóan intett. Nos, most már 2 van. Add oda az egyiket egy barátodnak. Mindegy. A nagymama a szoba másik végéből szemkontaktust létesített velem. Összeszorította az állkapcsát, de nem mondott semmit. Csak odajött, átkarolt, és javasolta, hogy nézzük meg a süteményeket. A konyhában szorosan megölelt. Vannak, akik jelenlétükkel fejezik ki a szeretetüket. Mások azzal, hogy ott vannak. Mindkettő érvényes, de az egyik fontosabb. Scott még rosszabb volt. Kerülte, hogy bejöjjön. A kocsiban maradt, és dudált, amíg Diane kijött. Azoknál a ritka alkalmaknál, amikor nagyapa rábeszélte, hogy jöjjön be, a feszültséget késsel lehetett volna vágni. Nagyapa egyáltalán nem tisztelte őt. Ez nyilvánvaló volt, és Scott is tudta. Emlékszem, hogy 12 éves koromban hallottam őket vitatkozni. Scott elhozta Diane-t egy látogatás után. Nagyapa az ajtónál fogadta. Egy napon az a lány felnő, mondta nagyapa azzal a csendes hanggal, ami azt jelentette, hogy őszintén dühös.
és emlékezni fog arra, ki állt mellette. Még van időd megváltoztatni, amire emlékezni fog. Scott nevetett, tényleg nevetett. Kíméljen meg a kioktatást, bíró úr. Diane és én jól vagyunk, Hayleyről gondoskodunk. Ez a lényeg. Gondoskodtok róla? Ismételte lassan a nagyapa. Szerinted ez a szülői szerep? Csekkeket írni? Ez több, mint amit te tettél Diane-ért, vágott vissza Scott. Rossz volt ezt mondani. A nagyapa arca megkeményedett. Én neveltem a lányomat. Ott voltam minden meccsen, minden hangversenyen, minden pillanatban ott voltam. Ő úgy döntött, hogy elhagyja a sajátját. Ne merészelje azt sugallni, hogy én vagyok itt a kudarc. Scott elment. Soha többé nem próbált bejönni. Ahogy öregedtem, a látogatások még feszültebbé váltak. Diane legtöbbször egyedül jött. Scottot elvitték a kudarcba fulladt üzleti vállalkozásai, túl elfoglalt volt ahhoz, hogy lássa egyetlen lányát. 15 éves korom körül már nem érdekelt. Addigra elfogadtam a valóságot. Ők nem a szüleim voltak. Csak emberek, akikkel véletlenül közös DNS-ünk volt. Jól teljesítettem az iskolában. Nagyon jól. Nagyapa úgy nézte át az ellenőrzőimet, mintha a legfelsőbb bíróság iratai lennének. Az ötösökért a kedvenc éttermemben vacsorázhattam. A vitaversenyeken elért győzelmekért Washingtonba utazhattam, hogy megnézzem a legfelsőbb bíróság szóbeli tárgyalásait. Ő tette az oktatást fontosnak. Amikor teljes ösztöndíjjal felvettek a bostoni egyetemre, nagyi örömkönnyeket hullajtott. Diane küldött egy SMS-t. Szép munka. 2 szó. Ennyi. Az egyetem volt az első alkalom, hogy távol voltam a nagyszüleimtől. Minden vasárnap felhívtam őket. A nagyi mesélt a kertjéről, a szomszédokról, hétköznapi dolgokról, amelyek fontosnak tűntek, mert ő annyira törődött velük, hogy megosztotta őket velem. A nagypapa a óráimról, a professzoraimról kérdezett, hogy elég kihívást jelente számomra a tanulás. Másodéves koromban a nagyi hirtelen súlyos sztrókot kapott. Tulipánhagymákat ültetett, amikor ez történt. A szomszéd találta meg. A nagypapa az órám alatt hívott fel. A hangja olyan halkan, olyan megtörten szólt. Elment, Hayley. Elment. Azon az éjszakán hazautaztam, 6 órát vezettem egyhuzamban, és végig sírtam. Amikor megérkeztem, nagyapa a sötétben ült a kertben, és a kezében tartotta a tulipánhagymákat, amelyeket a nagymama nem tudott elültetni. Leültem mellé. Nem szóltunk semmit, csak ültünk ott együtt, amíg felkelt a nap. Diane eljött a temetésre. Scott is. Ott maradtak a szertartásig, aztán azonnal elmentek. Nem segítettek a szervezésben, nem segítettek nagypapának átnézni nagyi holmiát. Csak annyira maradtak, hogy lássák őket, aztán újra eltűntek. Ekkor hagytam abba, hogy kifogásokat keressek nekik. Ekkor fogadtam el, hogy egyes emberek alapvetően önzők. Nagyapa és én megtanultunk élni nélküle. Nem volt ugyanaz. Soha nem is lesz. De egymásnak voltunk. Azok a vasárnapi vacsorák szenté váltak. Néha ő főzött, általában grillezett sajtot. Néha én főztem, nagyi receptjeivel kísérletezve. Néha pizzát rendeltünk, és a dobozból ettünk, és régi filmeket néztünk. Az igazi érték nem az étel volt, hanem a beszélgetés. Elkezdett nekem mesélni a munkájáról, ahogy még soha korábban. Azokról az ügyekről, amelyek kísértették. Azokról a döntésekről, amelyek miatt nem tudott aludni. Arról a teherről, hogy tudod, a döntésed megváltoztathatja valakinek az egész életét. A törvénynek vaknak kell lennie, mondta egy vasárnap, miközben kínai ételt ettünk. De azok, akik értelmezik, nem azok. Bevisszük a tapasztalatainkat, az előítéleteinket, az emberségünket viszünk minden döntésbe. A trükk az, hogy tudd, mikor tesz az emberséged igazságosabbá, és mikor elfogulttá. Minden szavát magamba szívtam. Egy nap bíró leszel. Ezt mondta nekem egyszer, amikor 23 éves voltam, és alig tudtam lépést tartani a jogi egyetemmel. De komolyan gondolta. Megvan benned az a valami, amit nem lehet megtanítani. A becsületesség. Az a képesség, hogy meglásd, mi a helyes, még akkor is, ha nem könnyű, még akkor is, ha ez valamibe kerül. A nagymama halála után valami alapvető változás történt a nagypapa és köztem. Túlélési partnerek lettünk.
2 ember, aki megértette a veszteséget, és úgy döntött, hogy inkább együtt viseli, mint egyedül. A ház üresebbnek tűnt nélküle, de valahogy soha nem volt magányos, mert emlékekkel és beszélgetésekkel töltöttük meg. És ez a kimondatlan megértés, hogy mi vagyunk egymásnak minden, ami maradt. A jogi egyetem brutális volt, de imádtam. Minden késő éjszakai tanulás, minden próbaper, minden pillanat, amikor fel akartam adni, nagyapára gondoltam, arra a hagyományra, amit nem csak a bíróságon, hanem bennem is épített. Summa cum laude-dal végeztem. Ő az első sorban ült, és mindent feljegyzett. A szüleim nem voltak ott. Küldtek egy lapot. Évekkel korábban már nem lepett meg a távollétük. Hogy a jogi egyetem elvégzése után rögtön ügyészi állást kaptam, az nagyapa érdeme volt, bár akkor még nem tudtam. Azt hittem, pusztán a teljesítményemnek köszönhetem. Erős ajánlások, jó jegyek, lenyűgöző interjú. Később megtudtam, hogy ő telefonált, személyesen kezességet vállalt értem, és megígérte, hogy nem fogom elszalasztani a lehetőséget. Nem tettem. Keményebben dolgoztam, mint bárki más az irodában. Sokáig bent maradtam, korán bejöttem, olyan ügyeket vállaltam, amelyeket más ügyészek elkerültek, mert túl bonyolultak, vagy politikailag kényesek voltak. A második évemre már nagy ügyeket kezeltem. Pénzügyi csalások, politikai korrupció, fehérgalléros bűncselekmények, amelyek hetekig tartó dokumentumáttekintést igényeltek. Gyorsan hírnevet szereztem magamnak. Gyors, alapos, felkészült, könyörtelen. A munka teljesen elnyelt. A 70 órás munkahét volt a normális. Kávén és ételek elvitelén éltem, és abból a megelégedésből, hogy láttam, ahogy a bűnösök szembesülnek a következményekkel. Magánéletem nem létezett. Nem randiztam, nem ittam kollégákkal, nem volt időm semmire, csak a munkára és a vasárnapi vacsorákra a nagyapámmal. Azok a vacsorák szentek maradtak. Akármennyire is kimerült voltam, elmentem, és ő sem hagyott ki egyet sem. Még akkor sem, amikor már 80 éves volt és lassabban mozgott. Diane egyszer felhívott ebben az időszakban. 28 éves voltam. 3 éve nem beszéltem vele. Segítséget kért Scott jogi problémájában. Valami üzleti vita. Megkérdeztem, honnan szerezte meg a számomat. Azt mondta, a nagyapa adta meg neki. Megjegyzés magamnak, hogy meg kell beszélni a határokat. Aztán elmondtam neki, hogy büntetőügyész vagyok, nem polgári ügyvéd. És ha nem is az lennék, nem segítenék Scottnak semmiben. Hálátlannak nevezett. Letettem a telefont. A nagyapa később bocsánatot kért. A nő sarokba szorított, és sírni kezdett, hogy a lánya nem áll szóba vele. Tudhattam volna. Nem voltam dühös. Diane jól tudott manipulálni. Mindig is így volt. Semmi baj, de kérlek, ne adj neki több információt az életemről. Már rég elvesztette a jogot, hogy ezeket a dolgokat megtudja. Amikor 30 éves lettem, nagyapa rendezett nekem egy kis születésnapi partit a házban. Csak a legközelebbi barátai voltak ott, akikkel együtt nőttem fel. Marcus Brennan bíró is ott volt. 23 évvel korábban nagyapa titkára volt, majd ő maga is elismert bíró lett. Azon az estén sokáig beszélgettünk a jogról, érdekes ügyekről, az etika fenntartásáról egy olyan rendszerben, amely gyakran jutalmazta a kompromisszumokat. A nagyapád állandóan rólad beszél, mondta nekem, hihetetlenül büszke arra, amivé váltál. Elszorult a torkom. Nagyapa ritkán fejezte ki büszkeségét közvetlenül nekem, de tudni, hogy másoknak elmondta, mindent jelentett. Megmentett, mondtam halkan. Ő és a nagymamám, mindent megadtak nekem. Brennan bíró bólintott. Mesélt a szüleidről, arról, hogyan hagytak el téged. Sajnálom, hogy ezt kellett átélned. Ne sajnáld, válaszoltam. Ha ők neveltek volna, valószínűleg teljesen más ember lennék, és nem jobb. Visszagondolva, nem hiszem, hogy teljes mértékben értékeltem, mennyit áldozott fel nagyapa, hogy felneveljen. 55 éves volt, amikor véglegesen hozzáköltöztem. Egy olyan korban, amikor a legtöbb ember könnyebb éveket tervez magának. Ehelyett ő egy csecsemőt, majd egy kisgyereket, majd egy hangulatváltozásos tinédzsert kapott. Soha nem panaszkodott. Csak minden nap megjelent, és szeretett. Diane ezért neheztelt rá. Tudom, hogy így volt.
Látta a kapcsolatunkat, és valahogy fenyegetve érezte magát. Mintha a nagyapa szeretete azt jelentette volna, hogy őt kevésbé szereti. Soha nem tudta megérteni, hogy a szeretet nem így működik. Nem kell választani, szeretheti a lányát és az unokáját is. Lehet, hogy az egyikben csalódott, a másikban viszont büszke. De Diane-nek minden történetben áldozatnak kellett lennie. A szülei meghaltak, amikor 8 éves volt, ezért elküldték. Fiatalon teherbe esett, így csapdába esett. Engem a szüleivel kellett hagynia, így üldözték. Soha nem az ő hibája, soha nem az ő felelőssége, mindig mások kudarca kényszerítette rá. Fiatalabb koromban sajnáltam őt, és még reméltem, hogy olyan anya lesz, amilyet szerettem volna. De 25 éves korom körül ez a sajnálat elfogadásba szilárdult. Ő az volt, aki volt, nem fog megváltozni, és nekem sem volt rá szükségem. Nagyapa 27 éves koromban ment nyugdíjba. 40 év a bírói székben. Hatalmas dolog. Híradások, nyugdíjazási partik, tisztelgések az állam minden jogi szervezetétől. Ő mindezt kegyesen fogadta, de láttam, hogy készen áll. Készen áll arra, hogy ne hordozza mások problémáit. Készen áll arra, hogy csak egy ember legyen, nem pedig egy intézmény. Beszéltünk utazásról, Olaszországról, Írországról, Alaszkáról. Volt egy egész listája, de az egészsége lassan romlani kezdett. Semmi drámai, csak a 82 év halmozódott fel. Fáradtság, fájdalmak, lassabb mozgás. Nem panaszkodott. De észrevettem, hogy gyakrabban látogattam meg, nem csak vasárnapokon. Hétköznap esténként is. Vacsorát vittem, meggyőződtem róla, hogy szedi a gyógyszereit. Eleinte tiltakozott. Azt mondta, úgy kezelem, mintha tehetetlen lenne. De tudtam, hogy értékeli. A ház olyan csendes volt nagymama nélkül, munka nélkül, ami kitöltötte a napjait. Szüksége volt valakire, akivel beszélgethet. Az estéket azzal töltöttük, hogy mindenről és semmiről beszélgettünk. Politikáról, régi ügyekről, ismerőseinkről. Néha csak kényelmes csendben ültünk, ő olvasott, én átnéztem az ügyiratok. Elég volt, hogy együtt voltunk. Tudod, egy este azt mondta, téged felnevelni volt életem legnagyobb kiváltsága. Felnéztem a papírjaimból. Az arca lágy, nosztalgikus volt. Úgy értem, hogy a nagymamáddal 2-szer lettünk szülők. Először Diane-nel, aztán veled. És őszintén szólva, a második alkalom jobb volt. Talán mert idősebbek és bölcsebbek voltunk. Talán mert tudtuk, milyen gyorsan telik az idő. Vagy talán mert te egy rendkívüli gyerek voltál, akit könnyű volt szeretni. Éreztem, hogy könnyek gyűlnek a szemembe. Te és a nagymama megmentettetek. Nem tudom, mi lett volna, ha nem avatkoztok be. Ő megrázta a fejét. Nem mi mentettünk meg, Hayley, csak szerettünk. Te mentetted meg magad. Te döntötted el, ki akarsz lenni mindennek ellenére. Ez csak rajtad múlt. Azok a beszélgetések hiányoznak a legjobban. Az az érzés, hogy teljesen ismernek és teljesen elfogadnak. Hogy volt valaki, aki feltétel nélkül hitt bennem. Nem sok embernek adatik meg ez egyszer is. Nekem 2-szer is megadatott. Amikor Diane alkalmanként felhívta, mindig szívélyes volt. Soha nem beszélt róla rosszat nekem. De hallottam a csalódást a telefonok után, a szomorúságot, hogy a lánya olyan emberré vált, akit alig ismer fel. Valaki, aki csak akkor hív, ha szüksége van valamire. Általában pénzre. Ő pedig minden alkalommal adott neki. Nem azért, mert megérdemelte, hanem mert az apja volt, és nem tudott ellenállni. Egyszer megkérdeztem tőle, miért küld neki továbbra is pénzt, hiszen csak butaságokra költi, nem értékeli, sóhajtott. Tudom, de attól még a lányom, és még mindig remélem, hogy egy nap rájön, mi az, ami igazán számít. Nem a pénz, Hayley, hanem a remény. Találkoztál már valakivel, aki kihasználta a család nagy lelkűségét, anélkül, hogy bármit is adott volna cserébe? Hogyan kezelted a helyzetet? Írd meg véleményedet a kommentek között. Palmer nyitóbeszéde mesteri fikció volt. És nézd, elég hazugot vádoltam már, hogy felismerjem a tehetséget, amikor látom. Az az ember jó volt. Diane-t úgy ábrázolta, mint egy odaadó lányt, akit manipuláló nagyszülei választottak el szerető apjától, és megmérgezték a kapcsolatukat.
engem pedig számító embernek írt le, aki elszigetelte az idős férfit, és magát állította be egyetlen gondviselőjeként, hogy biztosítsa az örökségét. Parker bíró mély gyászban szenvedett, miután elvesztette 60 éve házastársát. Palmer így érvelt, hangjában művi szimpátiával. Parker bíró sebezhető és depressziós volt, és a vádlott kihasználta ezt a sebezhetőséget. Manipulálta őt, hogy elhiggye, ő az egyetlen, aki törődik vele. Ez a végrendelet nem tükrözi Parker bíró valódi akaratát. Haley Morrison számítókampányát tükrözi, amellyel a vagyonát akarta örökölni. Semleges arckifejezést tartottam, de belül minden torzítást feljegyeztem a keresztkérdésekhez. Thomas állt fel a nyitóbeszédünkhöz. Nem volt szüksége drámai gesztusokra, a tények önmagukban is elég meggyőzőek voltak. Bíró úr, ez az ügy egyszerű. Parker bíró zseniális, óvatos és céltudatos ember volt. Vagyonát annak a személynek hagyta, aki 32 évnyi állandó szeretettel és jelenléttel kiérdemelte. A bizonyítékok azt fogják mutatni, hogy a felperesek több mint $800,000 kaptak tőle élete során, miközben alig tartották a kapcsolatot vele. Haley Morrison viszont minden nap megjelent. Brennan bíró Palmerre nézett. Hívja az első tanút. A felperes Diane Morrisont hívja. Anyám ott állt, simogatva konzervatív fekete ruháját. A szimpátiát keltő ruhát választott. Minimális smink, hátrafésült haj. Úgy nézett ki, mint a gyászoló lánya. Ha nem tudta volna, szinte meggyőző volt. Letette az esküt, és leült. Palmer gyakorlott kedvességgel közeledett hozzá. Mrs. Morrison, írja le az apjával való kapcsolatát. Diane hangja remegett. Ő volt nekem minden, a hősöm. Amikor a szüleim 8 éves koromban autóbalesetben meghaltak, ő és a nagymamám befogadtak, felneveltek, otthont adtak nekem. Eddig igaz? De most jöntek a kényelmes kihagyások, és amikor megszületett Haley, milyen szerepet játszott az apja? Nagyon izgatott volt, hogy nagyapa lesz, mondta Diane, és megtörölte a szemét. Honnan került elő az a zsebkendő? Kifejezetten erre a jelenetre hozta magával? Segíteni akart. Én még nagyon fiatal voltam, csak 18, míg kerestem a helyem az életben. Amikor felajánlotta, hogy vigyázz Haleyre, amíg Scott és én megalapozzuk magunkat, azt hittem, ez csak ideiglenes. Ideiglenes. Érdekes fordulat. Palmer együttérzően bólintott, de állandósult. Igen. Diane hangja elcsuklott. Megtartották. Úgy állították be, mintha Scott és én rossz szülők lennénk, mert karriert akartunk. Bűntudatot ébresztettek bennem, amikor nem tudtam meglátogatni. Ellene fordították a lányomat. Arcomat semmilyen kifejezés nem árulta el, de gondolatban minden szót apróra szedtem. Thomas rám pillantott. Enyhén bólintottam. Jól voltam, hadd ásson magát még mélyebbre. Anyád halála után megváltozott a kapcsolatod apáddal? Folytatta Palmer. Visszahúzódott, mondta Diane. Hideg lett. Valahogy engem okolt azért, hogy nem voltam ott elég sokat. De én megpróbáltam, hívtam, meglátogattam, amikor tudtam. Ő eltaszított magától, és Haleyt szorította magához. Brennan bíró jegyzetelt, arca olvashatatlan volt, pont olvasható. Mikor tudta meg a végrendeletet? A temetés után, mondta Diane, gyászoltam, és akkor megtudtam, hogy semmit sem hagyott rám. Megszüntette a havi támogatást, amit eddig adott. Mindent Haleynek adott. Összetörtem. Úgy éreztem, végleg elutasított. Palmer a bíróhoz fordult. Azt állítjuk, hogy Parker bíróra a vádlott túlzott hatást gyakorolt, elszigetelte őt, manipulálta, amikor sebezhető volt. Ez a végrendelet nem tükrözi az ő valódi szándékait. Thomas felállt. Tiltakozom. A védő tanúskodik. Elfogadva. Brennan bíró azt mondta. Tegyen fel kérdéseket, Mr. Palmer. Nincs több kérdés. Brennan bíró Thomasra nézett. Keresztkérdések. Igen, bíró úr. Thomas felállt, és mosoly nélkül odament anyámhoz. Profi, közvetlen, halálos. Mrs. Morrison 18 éves volt, amikor Haley megszületett. Igen, és önként hagyta őt a szüleinél, amikor 3 hónapos volt. Nem volt olyan, hogy igen vagy nem. Igen, de köszönöm. Thomas elővett egy nagy naptárat. Az apja aprólékosan vezetett naplót. Eszerint ön Haley első évében 4-szer látogatta meg.
Karácsonykor, húsvétkor, az első születésnapján és egy véletlenszerű júliusi szombaton. Pontosan. Diane arca elpirult. Sok mindennel kellett megbirkóznom. Fiatal voltam. Azaz próbáltam támogatni Scott karrierjét. Természetesen. Beszéljük meg ezt. A férjed profi jégkorongozó volt, aki jelentős pénzt keresett. Igen. Az adóbevallások szerint karrierje során több mint 2 milliót keresett. Mégis havonta pénzügyi segítségre volt szükséged az apától. Voltak kiadásaink. Olyan kiadások, amelyeket 2 millió nem tudott fedezni. Thomas elővette a bankszámla kivonatokat. Az apja havonta $3000 adott önnek, amióta Hailey csecsemő volt, és ezt több mint 20 éven át folytatta. Az több mint $800,000, Mrs. Morrison. Mire használták ezt a pénzt? Palmer felállt. Tiltakozom. Relevancia. A felperesek azt állítják, hogy részesedésük van a vagyonból. Én azt állapítom meg, hogy mit kaptak már. Thomas vitatkozott. Elutasítva. Válaszoljon a kérdésre. Diane kényelmetlenül elmozdult. Megélhetési költségek, lakbér, étel, normális dolgok. Dolgozott ebben az időben? Alkalmanként. Kiskereskedelmi munkák. És a férje? A jégkorong után több vállalkozást is kipróbált. Kipróbált, ismételte Thomas. Egy sportbár, ami 11 hónapig működött, egy edzői cég, amelynek nem volt ügyfele, egy emléktárgy bolt, amely 2 éven belül csődöt jelentett. Minden alkalommal, amikor valamelyik kudarcot vallott, az apja a havi zseppénzen felül további pénzt adott. Helyes. Segíteni akart, mondta Diane gyengén. Segíteni akart önnek, hogy önállóvá váljon, javította ki Thomas. De ön inkább függővé vált. Az apja utolsó 10 évében hányszor látta őt? Nem tudom. Néhányszor. Thomas elővett egy másik dokumentumot. A naptára szerint 10 év alatt 8-szor, kevesebb, mint évente egyszer. A tárgyalóteremben csend lett, és ezt ön odaadó leányi viselkedésnek nevezte. Elfoglalt voltam. Megvolt a saját életem, tiltakozott Diane. A saját élete, ismételte Thomas. Ez magában foglalta, hogy felhívta őt a születésnapján? Csend. Ezt nemnek veszem. Apák napja, karácsony, képeslapok, ajándékok. Néha, suttogta Diane. Néha, Mrs. Morrison, mikor látta utoljára az apját, mielőtt meghalt? Hosszú csend. Nem emlékszem pontosan. A 84. születésnapján volt. 3 évvel a halála előtt. 90 percre jött, és a torta előtt elment. A temetésig nem látta többé, igaz? Azt hiszem. Igen. Thomas hagyta, hogy ez hatni tudjon. Egy utolsó kérdés. Tanúvallomásában azt állította, hogy apja elutasította önt anyja halála után, de nem az igazság, hogy akkor hagyta abba a látogatásokat, amikor apja már nem adott önnek a havi zseppénzen felül extra pénzt? Akkor nem ment nyugdíjba, és nem mondta önnek, hogy a havi kifizetések folytatódnak, de az extra pénzek megszűnnek. Az azt követő 3 évben pontosan 0 alkalommal látogatta meg. Igaz vagy hamis? Haragudott rám. Vagy már nem volt szüksége rá, mondta Thomas halkan. Nincs több kérdésem. Scott volt a következő a tanúk padján, és valahogy még kevésbé tűnt elkötelezettnek, mint általában. Úgy izget mozgott az öltönyében, mint egy gyerek, akit templomba kényszerítenek. Palmer könnyű kérdésekkel kezdte. Mr. Morrison, írja le a kapcsolatát Parker bíróval. Jól kijöttünk egymással, mondta Scott. Fordítás. Körülbelül 90 másodpercig tűrték egymást. A jégkorong és a sok utazás miatt nem sokat láttuk egymást, de tiszteltem őt. Tiszteltem. Ez elég vicces egy olyan embertől, aki 2 évtizeden át kerülte a férfi házát. Palmer végigvezette őt ugyanazon áldozati narratíván. Hogyan próbáltak részt venni az életében, hogyan nehezítette meg a nagyapa, hogyan érezték magukat kiszorítva. Scott kevésbé volt meggyőző, mint Diane. Folyamatosan az órára pillantgatott, mintha lenne jobb dolga. Ez kellemetlen volt. Ez mindenki számára nyilvánvaló volt. Thomas keresztkérdései precízek voltak. Mr. Morrison azt mondta, hogy részt akart venni Hailey életében. Igen. Hány iskolai rendezvényen vett részt? Scott pislogott. Nem tudom.
Néhányra. Meg tudna nevezni egyet? Csend. Scott Palmerre nézett, aki nem tudott segíteni. Sokat utaztam. A jégkorongos karrierje akkor ért véget, amikor Hayley 8 éves volt. Utána 2 órányira lakott tőle. Milyen gyakran látta? Látogattuk egymást. Hányszor? Thomas nyomást gyakorolt. Számot kérek. Nem emlékszem pontosan. Meglepné, ha Hayley emlékei szerint 24 év alatt kevesebb, mint 5-ször járt Parker bíró házában? Hogy többnyire a kocsiban maradt? Scott állkapcája megfeszült. Az a ház feszült légkörű volt. Parker bíró nem kedvelt engem. Miért nem kedvelte? Nem tudom. Elítélő volt. Vagy talán, mondta Thomas, miközben újabb dokumentumokat vett elő. Elítélte azért, mert elhagyta a lányát, majd pénzt kért tőle, amikor az üzletei tönkrementek. Beszéljünk ezekről a kudarcokról. 3 vállalkozás, 3 csőd. Mindannyiszor pénzügyi segítséget kért Parker bírótól. Igaz? Ő ajánlotta fel, miután kérted, szakította félbe Thomas, és pénzt adott neked, annak ellenére, hogy alig tűrt téged. Miért? Mert szerette a lányát, és segíteni akart neki. Még akkor is, amikor olyanhoz ment hozzá, akit nem tisztelt, még akkor is, amikor az a személy soha nem jelent meg az unokája előtt, és most azt állítod, hogy többet érdemelsz. Scott arca elkomorodott. Mi egy család vagyunk, megérdemlünk valamit. Család? Mondta Thomas lassan. Amikor Hayley leérettségizett, ott voltál? Azt hiszem. Gondolod? Thomas egy fényképet vetített a képernyőre. Ez az érettségiéről van. Ott van Parker bíró az első sorban. Ott van a nagymamája. Hol voltál, Mr. Morrison? Lehet, hogy volt valami. Nem jöttél el. Kihagytad az egyetemi ballagását, a jogi egyetemi ballagását, minden fontos pillanatot, és most a vagyon felét akarod, amit az a férfi szerzett, aki tényleg ott volt. Palmer felállt. Tiltakozom. Vitatható. Elfogadva. Brennan bíró azt mondta, folytassuk. Thomas bólintott. Nincs több kérdésem. Palmer következő tanúja meglepett. Dr. Raymond Hughes, egy pszichiáter, aki soha nem találkozott nagyapámmal. Valójában a cselekvőképesség hiányát próbálták bizonyítani. Merész lépés, figyelembe véve, hogy hányan tanúskodhattak volna az ellenkezőjéről. Dr. Hughes az orvosi feljegyzések alapján tudna nyilatkozni Parker bíró mentális állapotáról utolsó évében. A feljegyzések alapján Parker bíró depressziós tüneteket mutatott felesége halála után. Az időskorú betegek depressziója romló ítélőképességhez vezethet, különösen a kapcsolatok és a pénzügyi döntések terén. Tehát lehet, hogy túlzottan befolyásolták. Lehetséges. Az időskorúak, akik gyászhoz kapcsolódó depressziót élnek át, hajlamosak a szuggesztióra, különösen azok, akik rendszeresen látják őket. Thomas felállt a keresztkérdésekhez. Dr. Hughes, ön soha nem találkozott Parker bíróval. Igen. Soha nem vizsgáltam meg, nem beszéltem vele, nem figyeltem meg semmilyen minőségben. Véleményemet az orvosi dokumentációra alapozom. Az orvosi dokumentációban szereplő rutinvizsgálatok eredményei normálisak voltak egy ilyen korú férfi esetében. Igen, de mi van a depresszióval? Hol szerepel a dokumentációban a depresszió diagnózisa? Dr. Hughes átlapozta a papírokat. Nincs kifejezetten megfogalmazva, de a körülmények alapján, tehát diagnosztizált egy férfit, akivel soha nem találkozott, egy olyan állapotra, amely nem szerepel az orvosi dokumentációjában, és ezt a képzeletbeli diagnózist használta fel, hogy megkérdőjelezze a mentális alkalmasságát. Semmi alapján nem alapuló szakmai véleményt adok, mondta Thomas. Nincs több kérdésem. Palmer zavartan nézett. Felhívott egy szomszédot, aki szerint a nagyapa az utolsó években visszahúzódó volt, és egy távoli unokatestvért, aki azt állította, hogy a nagyapa egyszer azt mondta, bárcsak Diane gyakrabban látogatná. Egyik tanúvallomás sem segített sokat az ügyükön. Aztán mi jöttünk. Thomas felhívta Andrew Mitchell bírót, aki a legfelsőbb bíróságon dolgozott a nagyapával. Mitchell bíró, ön több mint 20 évig dolgozott Parker bíróval. Észrevett bármilyen romlást a mentális képességeiben? Abszolút nem, válaszolta határozottan Mitchell bíró. William a végéig éles elméjű volt.
Rendszeresen együtt ebédeltünk, bonyolult jogi elméleteket vitattunk meg, aktuális ügyekről beszélgettünk. 87 évesen is ugyanolyan tiszta volt az elméje, mint 60 évesen. Beszélt a vagyonának elosztásáról? Igen. Azt mondta, hogy mindent Haileyre hagy. Azt mondta, hogy Hailey évekig tartó odaadásával kiérdemelte. Nagyon egyértelmű volt, nem volt zavarodottság, nem volt kényszer, csak egy apa, aki gondoskodott arról, hogy az a személy, aki ténylegesen gondoskodott róla, gondoskodjon róla. Thomas még 3 tanút hívott. Mindannyian közeli barátok voltak. Mindannyian tanúskodtak nagyapa szellemi épségéről. Mindannyian megerősítették, hogy ő nyíltan beszélt a végrendeletéről, és teljesen tudatos döntést hozott. Ezután Thomas felhívta a nagyapa végrendeletét megfogalmazó ügyvédet. Margaret Chen 30 éve volt a nagyapa vagyonkezelő ügyvédje. Miss Chen végigvezette minket Parker bíró végrendeletének megfogalmazásán. 2 évvel a halála előtt felvette velem a kapcsolatot. Mindent frissíteni akart. Többször is találkoztunk. Nagyon konkrét volt. Azt akarta, hogy Hailey örököljön mindent. Azt akarta, hogy Diane havi juttatása megszűnjön. Arra számított, hogy ezt vitatni fogják, ezért belefoglalt egy nyilatkozatot, amelyben megerősítette épp elméjét és egyértelmű szándékait. Zavarodottnak vagy kényszerítettnek tűnt? Egyáltalán nem. Módszeresen járt el. Dokumentumokat hozott, hogy alátámassza döntéseit. Nem akart semmilyen kétértelműséget. Milyen dokumentumokat? A Diane-nek az évek során nyújtott pénzügyi támogatásról szóló feljegyzéseket. A látogatások gyakoriságát mutató naptárakat. Biztosítani akarta, hogy ha ez bíróság elé kerül, az igazság egyértelmű legyen. Palmernek nem volt semmije a keresztkérdésekhez. Margaret Chen megingathatatlan volt. Amikor a bíróság szünetet tartott, anyám szemébe néztem. Gyorsan elfordította a tekintetét. Jó. Kényelmetlenül kell éreznie magát. Holnap tanúskodni fogok. Holnap végre elmondok mindent, amit 32 éve el akartam mondani, eskü alatt, jegyzőkönyvbe, egy bíró előtt, aki ismeri az igazságot. Mit gondolsz, mi fog történni, amikor Hailey a tanúk padjára áll? Írd meg a tippjeidet a kommentekben, és ne felejts el feliratkozni. Korán ébredtem, idegesen, de nem félelemből, hanem várakozásból. Ma végre elmondom az igazságot, és nekik ott kell ülniük és hallgatniuk eskü alatt, jegyzőkönyvbe véve, egy bíró előtt, aki megérti. Gondosan öltöztem. Sötétkék öltöny, egyszerű ékszerek, hátrakötött haj, profi, hiteles, valaki, aki megérdemli minden pénzt. Thomas a bíróságon várt rám. Készen állsz? Több, mint készen. Ne felejtsd, csak az igazat mond. Ne hagyd, hogy Palmer idegesítsen. Mosolyogtam. Bűnözőket vádolok meg a megélhetésemért, Thomas. Tudom, hogyan kell kezelni az ellenséges kérdéseket. Igazad van. Nevetett. Menjünk. A tárgyalóterem gyorsan megtelt. Elterjedt a hír. Nagyapa jól ismert volt. Az emberek kíváncsiak voltak. Brennan bíró elfoglalta helyét. Mr. Goldstein, hívja be a következő tanút. Thomas felállt. A védelem Hailey Morrisont szólítja. Odasétáltam a tanúk padjához, felemeltem a jobb kezem, és megesküdtem, hogy az igazat mondom. Végül Thomas óvatosan kezdte. Hailey, meséljen a bíróságnak a gyerekkoráról. Lélegzetet vettem. Anyám 18 évesen szült engem. Ő és apám úgy döntöttek, hogy még nem állnak készen a szülői szerepre. Amikor 3 hónapos voltam, a nagyszüleimhez vittek. Ami ideiglenesnek indult, véglegessé vált. Elmentek és ritkán jöttek vissza. Milyen gyakran látogattak meg? Amikor kicsi voltam, talán 3-4 alkalommal évente. Ahogy öregedtem, 10 éves koromra már kevesebbszer, évente 2-szer, ha szerencsém volt. Karácsonykor és néha a születésnapomon. Apám még ritkábban. Hogyan hatott ez rád? Korán megtanultam, hogy nem számíthatok rájuk. De ott voltak a nagyszüleim. Mindenre eljöttek. Iskolai előadásokra, foci meccsekre, vitaversenyekre, segítettek a házi feladatokban, megtanítottak főzni, elvittek múzeumokba. Minden fontos szempontból ők voltak a szüleim. Diane és Scott anyagilag hozzájárultak? Nem. A nagyszüleim fizettek mindent. Ruhákat,
iskolai felszereléseket, főiskolát, jogi egyetemet, mindent. Diane és Scott pénzt vettek el a nagyapámtól, de soha nem adtak semmit. Thomas végigkísért az egész gyerekkoromon. Minden kihagyott esemény, minden megszegett ígéret, minden megválaszolatlan hívás, a karácsony, amit Diane a telefonján töltött. Az apák napja. Scott 3 napig nem válaszolt. Hangom nyugodt maradt, tényszerű, nem kértem együttérzést, csak a mintát állapítottam meg. Mi történt, amikor a nagymamád meghalt? Egy fél évet kihagytam az egyetemen, hogy a nagyapámmal lehessek. Összetört volt. 60 év házasság. Nem hagyhattam egyedül. Anyád segített? Eljött a temetésre, de rögtön utána elment. Nem segített a szervezésben. Utána sem nézett rá. 6 hónapra hazaköltöztem, hogy megbizonyosodjak róla, hogy jól van. Utána pedig közelebb kerültünk egymáshoz. Minden nap felhívtam, vasárnaponként meglátogattam vacsorára. Amikor nyugdíjba ment, még több időt töltöttünk együtt. Tanácsadóként segített a karrieremben, mindent megtanított a jogról. A nagyapám és a legjobb barátom volt. Kicsit elakadt a hangom, tisztáztam a torkomat. Mikor tudtál meg a végrendeletről? A felolvasáskor, 1 héttel a halála után megdöbbentem. Személyes tárgyakra számítottam. Fogalmam sem volt, hogy ennyit gyűjtött össze. Természetesen nem tudtam, hogy mindent rám akar hagyni. Beszéltél vele valaha a végrendeletről? Soha nem beszélt a terveiről. Azt hiszem, azt akarta, hogy önzetlenül szeressem, és én így is tettem. Mit válaszolna arra a vádra, hogy manipulálta őt? Közvetlenül anyámra néztem. 3 évtizeden át ott voltam mellette. Nem manipuláltam. Szerettem. Ez nem ugyanaz. Thomas leült. Most Palmer keresztkérdései következtek. Lassan felállt. Az a tekintet, amikor azt hiszik, megtalálták a gyenge pontot. Miss Morrison tanúvallomásában azt mondta, hogy ritkán látta a szüleit, de nem tudott volna többet tenni, jobban igyekezni. Akkoriban még gyerek voltam, nyugodtan válaszoltam. A gyerekek nem szerveznek látogatásokat. A szülők szervezik, de felnőttként rájöttem, hogy nem érdekli őket. Csak akkor hívtak, ha pénzre volt szükségük. Csak akkor jelentek meg, amikor nekik úgy volt kényelmes. Abba hagytam azok után rohangálni, akik nem akarták, hogy megtaláljam őket. Palmer fel alá járkált. Önmagát odaadóként ábrázolja, de nem lehet, hogy elszigetelte a nagyapját a lányától. Hogy elengedhetetlennek tette magát, hogy önre hagyja a pénzét. Nem kellett elszigetelnem őket. Ők maguk szigetelték el magukat. A nagyapám saját döntéseket hozott, attól függően, hogy ki jelent meg mellette. Ön ambiciózus volt. Jogi egyetemre járt, ügyész lett. Mindezt az ő segítségével, az ő kapcsolatai révén. Nem használta ki őt a karrierje előmozdítására? A forrongó dühöm ellenére semleges arckifejezést tartottam. A nagyapám azért volt a mentorom, mert akarta, mert büszke volt rám, mert örömöt okozott neki, hogy sikeres vagyok. Ez nem manipuláció, ez család. Palmer különböző szögekből próbálkozott. Azt sugallta, hogy én fordítottam nagyapámat Diane ellen. Azt sugallta, hogy szándékosan tartottam távol Diane-t. Azt sugallta, hogy én győztem meg nagyapámat, hogy szakítson vele. Minden kísérletét nyugodt, tényszerű válaszokkal hárítottam el. Nem igaz, hogy anyagilag is profitáltál a vele való kapcsolatodból? Palmer megpróbálta. Hogyan? Ő fizette a tanulmányait, a megélhetését, mindent. Igen, mert az unokája voltam, és ő akarta. Ahogyan anyámnak is több mint $800,000 adott több mint 20 év alatt. Mi a különbség? Én ténylegesen jelen voltam az életében. Nem csak a pénzét vettem el. Odaadtam neki az időmet, a szeretetemet, a társaságomat. Ő mit adott neki? Tiltakozom, kiáltotta Palmer. Vitatható, helyt van, mondta Brennan bíró. De a lényeg világos volt. Palmer megpróbálta visszanyerni az irányítást. Beszéljünk az utolsó évéről. Gyakran látogatta. Egyesek szerint túl gyakran. Ellenőrizte az elmeállapotát, hogy megbizonyosodjon arról, hogy nem változtatja meg a végrendeletét? Azért látogattam meg, mert szerettem, és egyedül volt. Ha érdekelt volna a végrendelet, akkor rákérdeztem volna. De soha nem tettem. Ő hozta meg a döntéseit, anélkül, hogy én beleszóltam volna. Milyen kényelmes. Palmer gúnyosan elmosolyodott.
Miss Morrison, nem igaz, hogy pontosan tudtam, mit fog örökölni, hogy évekig készült erre a pillanatra. Kissé előrehajoltam. Mr. Palmer, évekig szerettem a nagyapámat. Ha az örökség volt a motivációm, akkor rengeteg időt pazaroltam el. Építhettem volna a saját vagyonomat, ahelyett, hogy minden vasárnap egy öregemberrel vacsoráztam, de őt választottam, mert ő többet ért, mint bármilyen pénzösszeg, amit az ügyfelei soha nem értettek meg. Palmer arca elkomorodott. Nincs több kérdésem. Lépett le a tanúk padjáról, és visszatért a helyére. Thomas odahajolt. Remekül csináltad. Bólintottam, és anyámra koncentráltam. Sírt. Igazi könnyeket. Valódi megbánásból, vagy mert rájött, hogy veszít. Diane esetében nehéz megmondani. Brennan bíró mindkét ügyvédre nézett. Van még valami? Thomas felállt. Még egy bizonyíték, bíró úr. Képeket vetített a képernyőre. Gyerekkori fényképeket. Nagyapámat a foci meccseimen, nagymamámat a hangversenyen, engem és nagyapámat az érettségin. Minden fontos pillanat dokumentálva. Figyeljék meg, ki hiányzik. Thomas azt mondta, Diane és Scott Morrison, nem azért, mert kizárták őket, hanem azért, mert úgy döntöttek, hogy nem lesznek ott. Aztán a pénzügyi dokumentumok. Minden kifizetés Diane-nek. Minden kifogás, hogy több pénzre van szüksége, minden meg nem tartott ígéret, hogy meglátogatja. A bizonyítékok elsöprőek voltak. Brennan bíró mindent alaposan megvizsgált. Elegem van, mondta végül. Holnapig szünetet tartunk a záróbeszédek és az ítélethozatal miatt. Amikor elmentünk, könnyebbnek éreztem magam. Mindent elmondtam, amit kellett. Az igazság kiderült. Most már csak az igazságszolgáltatásra vártunk. A záróbeszédek reggel 9 órára voltak tervezve. Alig aludtam, de nem az aggodalomtól, hanem a várakozástól. Ez már majdnem véget ért. Így vagy úgy, holnapra megtudom, hogy nagyapa kívánságait tiszteletben tartják-e, vagy szüleim sikeresen átírják a történelmet. Amikor megérkeztünk, a tárgyalóterem tele volt, a vagyonviták általában nem ennyire érdekesek. De egy neves bíró, egy ügyész unokája és évtizedek óta tartó családi diszfunkció miatt hirtelen mindenki az első sorban akart ülni. Brennan bíró pontosan időben elfoglalta helyét. Mr. Palmer, a záróbeszéde. Palmer felállt, és belekezdett a végső fellebezésébe. Beszélt arról, hogy a vér vastagabb a víznél, arról, hogy Diane a nagyapa lánya, és megérdemli a figyelmet, arról, hogy én csak az unokája vagyok, mintha a szeretet és a hűség generációs különbségek miatt alacsonyabb rangú lenne. Parker bíró mély gyászban szenvedő ember volt. Palmer azzal érvelt, hogy elvesztette 60 éve házas feleségét. Sebezhető, depressziós, befolyásolható volt. A vádlott kihasználta ezt a sebezhetőséget. Elszigetelte őt a lányától. Úgy állította be magát, mint az egyetlen gondviselőjét. Manipulálta, hogy elhiggye, ő az egyetlen, aki törődik vele. Ez a végrendelet nem tükrözi Parker bíró valódi akaratát. Haley Morrison kiszámított kampányát tükrözi, amellyel a vagyonát akarta örökölni. 20 percig folytatta így, egy olyan narratívát építve, amelynek semmi alapja nem volt a valóságban, de meggyőzően hangzott, ha nem ismerte az ember a tényeket. Amikor leült, Thomas felállt. Nem volt szüksége drámai gesztusokra. A tények elég hangosan beszéltek. Bíró úr, ez az ügy valójában nagyon egyszerű. Parker bíró zseniális jogász volt, aki 40 éven át gondosan megfontolt döntéseket hozott. A végrendelete sem volt más. A vagyonát annak hagyta, aki kiérdemelte, nem manipulációval, hanem évtizedeken áttartó állandó szeretettel és jelenléttel. Thomas módszeresen végigvezette a bírót a bizonyítékokon. Diane hanyagságát dokumentáló iratok. Pénzügyi nyilvántartások, amelyekből kitűnik, hogy több $100,000 vett el anélkül, hogy bármit is adott volna cserébe. Nagyapa kollégáinak tanúvallomásai, amelyek megerősítik szellemi épségét. A naptár, amely bizonyítja Morrisonék távollétét. A felperesek azt állítják, hogy Parker bírót indokolatlanul befolyásolták, de a bizonyítékok azt mutatják, hogy ő egyszerűen logikus döntéseket hozott a megfigyelt viselkedés alapján.
Minden lehetőséget megadott a lányának, minden esélyt, hogy jelen legyen, minden kétséget kizáróan. A lány nem jelent meg. Hayley Morrison viszont minden egyes nap megjelent. Ez nem manipuláció, ez odaadás. Thomas szünetet tartott, majd kockázatos lépést tett. Bíró úr önismerte Parker bírót. Az ő titkára volt. Látta a jellemét, a tisztességét. Úgy gondolja, hogy ő olyan típusú ember volt, akit unokája manipulálhatott? Vagy olyan típusú ember volt, aki elvek és megfigyelések alapján hozott döntéseket? Kockázatos volt a bíró személyes ismereteit bevonni az ügybe. De Palmer megnyitotta ezt az ajtót, amikor nem emelt kifogást Brennan bíró ügyben való részvétele ellen. Brennan bíró arckifejezése semleges maradt. A bíróság rövid szünetet tart, hogy áttekintse a bizonyítékokat és meghozza a döntést. Felálltunk, amikor elment. Ránéztem a szüleimre. Scott unottnak tűnt, a telefonját nézegette, mintha fogorvosnál várna. Diane idegesnek tűnt. A korábbi könnyei helyett most őszinte aggodalmat láttam az arcán. Joggal aggódott. A 30 perc 3 órának tűnt. Végül a bírósági tisztviselő visszahívott minket. Brennan bíró egy vastag mappával tért vissza. A szívem hevesen dobogott. Eljött a pillanat. Gondosan áttekintettem az összes bizonyítékot és tanúvallomást. Kezdte. Ez egy nehéz ügy, mert bonyolult és gyakran fájdalmas családi kapcsolatokat érint. Az én feladatom azonban nem ezeknek a kapcsolatoknak a minőségét megítélni. Az én feladatom annak eldöntése, hogy Parker bíró akaratát érvényben kell hagyni. Közvetlenül a szüleimre nézett. A felperesek azt állítják, hogy Parker bíróra túlzott befolyás nehezedett, és mentálisan cselekvőképtelen volt. A bizonyítékok egyik állítást sem támasztják alá. Több tanú is tanúskodott mentális épségéről. Orvosi leletei nem mutatnak kognitív hanyatlást. Ügyvédje megerősítette, hogy módszeresen és szándékosan tervezte meg örökségét. A túlzott befolyás állításához bizonyítékra van szükség, hogy valaki irányította vagy manipulálta a végrendelkező döntéseit. A bizonyítékok az ellenkezőjét mutatják. Parker bíró döntéseit függetlenül hozta meg több évnyi megfigyelés alapján. Diane újra sírni kezdett. Scott most dühösnek tűnt, végre odafigyelt. Brennan bíró folytatta. A bizonyítékok egy mintát mutatnak. A felperesek távollétének és az alperes jelenlétének mintáját, a felperesek pénzügyi kizsákmányolásának és az alperes pénzügyi felelősségvállalásának mintáját. A felperesek meg nem tartott ígéreteinek és az alperes betartott kötelezettségvállalásainak mintáját. Parker bírónak nem kellett manipulálni, hogy észrevegye ezt a mintát. 32 éven át élte át. A mellkasom összeszorult. Ez volt az. Az a pillanat, amikor a bíróság megállapítja, hogy Parker bíró végrendelete tükrözi valódi szándékait, hogy végrendelkezési képességgel rendelkezett, és hogy nem volt rá gyakorolt indokolatlan befolyás. A végrendelet érvényben marad. A felperes kérelmét elutasítom. Diane zokogni kezdett. Scott halkan káromkodott, de Brennan bíró még nem fejezte be. Ezen kívül a vádlottnak ítélem meg az ügyvédi díjakat. A felperesek alaptalanul indították ezt az ügyet, felesleges költségeket és érzelmi megrázkódtatást okozva. Ők viselik a per költségeit. Palmer gyorsan felállt. Bíró úr, tisztelettel kérjük, hogy a döntésem maradjon érvényben, ügyvéd úr. A kalapács éles csattanással csapódott le, ami visszhangzott a csendes tárgyalóteremben. Az ülés berekeztve. Vége volt. Ennyi volt. 32 évnyi elhanyagolás nem törölhető ki egy perrel. 32 évnyi szeretet nem érvényteleníthető kapzsisággal. Nagyapa utolsó kívánságát tiszteletben tartják. És ami még jobb, a szüleimnek fizetniük kell a vereségért. Thomas kezet rázott velem. Gratulálok, Hayley. Bólintottam, képtelen voltam megszólalni a torkomat elszorító érzelmektől. Amikor összeszedtük a holminkat, anyám odajött hozzánk, a szempillafesték csíkokat hagyott az arcán. Hayley, kérlek, beszélhetnénk? Ránéztem. Igazán ránéztem. Sírt, a sminkje elmosódott, öregebbnek tűnt 50 événél. Egy pillanatra szinte éreztem valamit.
Nem pontosan szimpátiát, inkább sajnálatot. Nincs miről beszélni, Diane. Az anyád vagyok, mondta kétségbeesetten, és megragadta a karomat. Hátra léptem. Te vagy az a nő, aki életet adott nekem. Az anyám Helen Parker volt. Az apám William Parker volt. Ők kiérdemelték ezeket a címeket azzal, hogy ott voltak. Te csak Diane vagy, egy idegen, aki 30 éven át elvette a nagyapám pénzét, és most újra. Kérlek, suttogta. Hibáztam, de attól még az anyád vagyok. Nem, mondtam határozottan. Minden esélyed megvolt, hogy az anyám legyél. Minden születésnapon, minden karácsonykor, minden vasárnap 32 éven át. Te úgy döntöttél, hogy nem jelenik meg. Most nem követelheted ezt a címet csak azért, mert pénzről van szó. Újra megpróbált megragadni. Én még hátrébb léptem. Ne keresd többé, ne hívj, ne gyere el a házamhoz, ne küldj leveleket vagy e-maileket. Végeztünk. Már 3 hónapos korom óta végeztünk. Ez csak hivatalossá teszi. Thomasszal együtt kisétáltam a tárgyalóteremből. Mögöttem hallottam Diane zokogását. Scott dühös hangját, ahogy azt mondja neki, hogy szedje össze magát. De nem néztem vissza. Egyszer sem. Életemben először éreztem magam teljesen szabadnak. Szabadnak attól, hogy reméljem, megváltoznak. Szabadnak attól, hogy azon tűnődjek, elég vagyok-e. Szabad attól, hogy viseljem a kudarcaik terhét. Nagyapa adott nekem egy utolsó ajándékot. Bebizonyította, hogy nem tévedtem. Hogy a szeretet fontosabb, mint a vér. Hogy a jelenlét fontosabb, mint a dicsekvés. Hogy megérdemeltem mindazt, amit kaptam, mert évekig egyszerű, állandó jelenlétemmel kiérdemeltem. Az első dolog, amit a bíróság elhagyása után tettem, az volt, hogy meglátogattam nagyapa sírját. Leültem a fűre a nagymama sírköve mellé. A hónapokkal ezelőtt ültetett tulipánok virágoztak. Győztünk, mondtam halkan. Megpróbálták elvenni, megpróbálták átírni a történelmet, de az igazság kiderült. Kívánságaitok teljesülni fognak. A szél susogott a fák között. Szeretem azt hinni, hogy ő üdvözölt engem, hogy tudassa velem, büszke rám, hogy tudja, harcolni fogok érte, ahogy ő mindig harcolt értem. Hosszú ideig ott maradtam, egy kicsit sírtam, egy kicsit nevettem, megköszöntem nekik, hogy megmentettek, amikor a szüleim nem törődtek velem. Megígértem, hogy tiszteletben tartom az örökségüket, bölcsen fogom felhasználni a hagyatékot, és olyan életet fogok élni, amire büszkék lehetnek. Naplemente után végre felálltam, hogy elmenjek, de előtte még több tulipánhagymát ültettem a sírköveik köré. Emlékeztetőül, hogy a szerelem örök, hogy minden tavasszal újra virágzik, hogy akkor is fennmarad, ha az emberek, akiket szeretünk, már nincsenek közöttünk. Aznap este hónapok óta először könnyebb szívvel hajtottam haza. Igazságot szolgáltattak. Az igazság diadalmaskodott, és végre tovább léphettem anélkül, hogy visszanéztem volna. Legalábbis így gondoltam, mert az élet még tartogatott néhány meglepetést. 6 hónappal az ítélet után az életem új ritmusba került. Munka, edzőterem, alkalmanként vacsora a barátaimmal, többnyire csak a magamnak teremtett térben léteztem. Az örökség biztonságosan befektetve volt, csendesen gyarapodott, míg én tovább dolgoztam, mert a munka fontosabb volt, mint a pénz valaha is lehetett. Aztán egy szombat reggel csengettek az ajtómon. Nem vártam senkit. A kukucskálójukon keresztül egy 60 év körüli nőt láttam, akit nem ismertem. Óvatosan kinyitottam az ajtót. Segíthetek? Hayley Morrison vagyok, kérdezte. Igen, Patricia Caldwell vagyok. 30 évig a nagyapád szomszédja voltam. Homályosan emlékeztem rá. Az a nő, aki megtalálta a nagymamát a stroke után. Természetesen jöjjön be. Követt engem a házba, egy nagy borítékot szorongatva. Hamarabb kellett volna jönnöm, de nem voltam biztos benne, hogy ez az én dolgom. A tárgyalás után azonban úgy éreztem, hogy ezt látnia kell. Odaadta a borítékot. Több tucat levél volt benne. Mind nagyapám kézírásával, Diane-nek címezve, de soha nem postázva. Akkor találtam őket, amikor segítettem kitakarítani a dolgozószobáját a halála után, magyarázta Patricia. A nagyapád megkért, hogy segítsek rendezni a papírjait. Ezek egy Unsent feliratú fiókban voltak. Elolvastam néhányat. Remélem nem bánod, de tudnom kellett, mik ezek, mielőtt neked adtam őket. Kivettem az első levelet.
20 évvel ezelőtti keltezésű volt. Kedves Diane, így kezdődött. Azért írom ezt, mert úgy tűnik, nem tudom a szemedbe mondani anélkül, hogy harag ne csúszna bele. Hayley ma volt a tánc bemutatóján. Csodálatos volt. Folyamatosan a közönséget nézte, téged keresve. Láttam, ahogy elszomorodik, amikor rájön, hogy nem vagy ott. Hányszor kell még végignéznem az unokám szívfájdalmát, mert te nem veszed a fáradtságot, hogy megjelenj. Elolvastam a többi levelet is, mindegyik egy újabb elszalasztott pillanatot, egy újabb megtört ígéretet, egy újabb kísérletet dokumentált, amellyel a nagyapa megpróbálta megérteni, miért lett a lánya valaki, akit már nem ismer fel. Néhány levél dühös volt, néhány szomorú, de mindegyik szívszorító. Egy levél, amely mindössze 2 évvel a halála előtt kelt, kiemelkedett a többi közül. Diane, az elmúlt 20 évben több mint $600,000 adtam neked. Azt mondtam magamnak, hogy ezzel segítek neked stabilizálni az életedet, felépíteni a jövőd, de kezdek rájönni, hogy ezzel csak azt segítem, hogy ne akart felnőni. Folytatom a havi kifizetéseket, mert a lányom vagy, és nem tudlak teljesen elvágni tőled. De nem adok több pénzt. Nem mentem tovább Scottot a kudarcaiból. Nem teszem tovább úgy, mintha ez segítség lenne, amikor valójában csak elhúzom a függőségedet. Remélem, egy nap meg fogod érteni, hogy a legnagyobb ajándék, amit valaha adtam neked, nem a pénz volt, hanem Hayley volt. Te adtad nekem, és ő mentett meg, miután anyád meghalt. Ő adta vissza az életemnek az értelmét. Bárcsak te is látnád, amit én látok, amikor ránézek. Bárcsak látnád, mit veszítesz. Letettem a leveleket, könnyek csorogtak le az arcomon. Patricia adott egy zsebkendőt. Azt gondoltam, tudnod kell, mondta halkan. Annyira szeretett téged, és soha nem adta fel a reményt, hogy Diane megváltozik, annak ellenére, hogy tudta. Nem fog, miért nem küldte el ezeket? Kérdeztem. Azt hiszem, szüksége volt rá, hogy megírja őket, de tudta, hogy nem változtatnak semmin. Anyád az volt, aki volt. Elfogadta ezt, még ha nem is tetszett neki. Miután Patricia elment, órákon át olvastam az összes levelet. Ezek a levelek nagyapa belső küzdelmét tükrözték, hogy szeresse-e a lányát, vagy fogadja el a korlátait. Hogy segítsene neki, vagy felismerje, mikor válik a segítség függőséget előidézővé. A levelek még valami mást is elárultak. Mennyi örömet okoztam neki, mennyire büszke volt minden eredményemre, mennyire hálás volt, hogy Diane kudarca anyaként második esélyt adott neki a szülői szerepre. Néha bűntudatom van. Az egyik levélben ez állt. Bűnösnek érzem magam, hogy örülök, hogy velünk maradt. Bűnösnek érzem magam, hogy a távolléte valami értékeset adott nekem. De nem bánhatom, hogy az életem része vagy, Hayley. Te vagy a legnagyobb ajándék, amit soha nem kértem. Felhívtam Thomást, találtam leveleket. Nagyapa írt Diane-nek, de soha nem küldte el őket. Mi áll bennük? Mindazt, amit a bíróságon bizonyítottunk, de személyesebb, nyersebb formában. Thomas mindent dokumentált, nem csak jogi célokból. Dokumentálta, hogy maga is megértse. Ez rával, mondta Thomas. Módszeres volt még a fájdalmában is. Megmutassam őket Diane-nek? Kérdeztem. Miért tennéd? Nem tudom, talán hogy megértse, mennyire megbántotta, mennyit veszített. Thomas egy pillanatig hallgatott. Hayley már tudja, legbelül tudja. Ha megmutatod neki ezeket a leveleket, az nem változtat semmin. Csak azt fogod érezni, hogy te kell kezelned a bűntudatát. Az nem a te dolgod. Igaza volt. Diane bűntudatát neki kellett viselnie, nem az enyém, hogy enyhítsem. Megtartottam a leveleket, és a nagyapa holmiainak dobozába tettem, amit megőriztem. Ezek voltak a bizonyítékai a szeretetének, a küzdelmének, a végső döntésének, hogy azt a szemét helyezte előtérbe, aki őt helyezte előtérbe. 1 héttel később összefutottam Brennan bíróval egy jogi konferencián. Hayley! Üdvözölt melegen. Hogy vagy? Jól, válaszoltam őszintén. Nagyon jól, örülök. Az a tárgyalás nehéz volt, de szükséges. A nagyapád büszke lett volna arra, ahogy viselkedtél. Brennan bíró, kérdezhetek valamit? Természetesen. Beszéltél valaha a nagyapámmal Diane-ről? A helyzetről. Sokszor bólintott lassan. Nehezen viselte.
Szerette őt, de nem tetszett neki, amivé vált. Ezért is bűntudatot érzett, mintha kudarcot vallott volna apaként. Nem vallott kudarcot, mondtam határozottan. Mindent jól csinált, csak ő más döntéseket hozott. Pontosan ezt mondtam neki, válaszolta Brennan bíró, többször is. De a szülők bűntudatot hordoznak magukban oly módon, amit mi nem mindig értünk meg. A fontos az, hogy soha nem hagyta, hogy a bűntudat felülkerekedjen az ítélő képességén. Világosan látta, ki mit érdemel. Ezért állt meg a végrendelete a bíróságon. Megfigyeléseken és tényekön alapult, nem érzelmeken. Az a beszélgetés megmaradt bennem. Nagyapa többet küzdött, mint gondoltam. De végül a helyes döntést hozta. Nem a könnyűt, hanem a helyeset. Azon az estén megfogalmaztam a saját végrendeletemet. Csak 32 éves voltam, de a tárgyalás megtanított a világos dokumentáció fontosságára. Mindent jótékonysági szervezeteknek hagytam. Nagyapa támogatta az oktatási alapokat, a jogi segítségnyújtást, a kiszolgáltatott gyermekek programjait. Diane-nek és Scottnak semmit sem hagytam. Nem bosszúból, hanem mert már eleget kaptak. Írtam egy levelet is, amelyet a halálom után kellett felbontani, és amelyben elmagyaráztam az indokaimat, ahogy nagyapa is tette, P. Nem azért, mert bárkinek is magyarázattal tartoztam, hanem mert tisztázni akartam a dolgokat. Azt akartam, hogy a jövőben az emberek megértsék, hogy a döntéseim szándékosak voltak, elveken és megfigyeléseken alapultak, nem pedig manipuláción vagy keserűségen. A hónapok teltek, az évszakok változtak, az élet ment tovább, a részlegen vezető ügyésze lettem. Kezdtem mentorálni a fiatalabb ügyvédeket. Fenntartottam a vasárnapi vacsora hagyományát, bár most már barátokkal, nem a nagypapával. Más volt, de még mindig szent. És lassan, nagyon lassan, újra magamnak éreztem magam. Nem annak a személynek, akit a távol lévő szülők vagy az odaadó nagyszülők határoztak meg, csak én, Hayley. A saját feltételeim szerint építettem az életemet. 1 évvel az ítélet után valami váratlan történt. Bírói kinevezést ajánlottak nekem. 33 évesen én lettem volna az egyik legfiatalabb bíró, akit valaha kineveztek az államban. A kormányzó személyesen hívott fel. A pályafutása kivételes, mondta a kormányzó. A nagyapám büszke lenne. Azt mondta volna, hogy túl fiatal vagyok, válaszoltam őszintén. Hogy több tapasztalatra van szükségem. Lehet, de mi úgy gondoljuk, hogy készen áll. Elfogadja. Pontosan 10 másodpercig gondolkodtam rajta. Igen, elfogadom. A kinevezési folyamat intenzív volt. Háttérellenőrzés, interjúk, nyilvános meghallgatások. Az egyik meghallgatáson valaki a perről kérdezett. Miss Morrison önvitatott peres ügyben volt érintett szüleivel nagyapja öröksége miatt. Néhányan azt kérdezik, hogy ez nem jelzi-e a családi értékek hiányát. Hogyan válaszol erre? Közvetlenül a kérdezőre néztem. Azt válaszoltam, hogy a családi értékek azt jelentik, hogy értékeljük azokat az embereket, akik mellettünk állnak. Nagyszüleim igazi családi értékeket mutattak azzal, hogy felneveltek egy gyermeket, aki nem az ő felelősségük volt. Minden eseményen ott voltak, minden célt támogattak, feltétel nélkül szerettek. Ez a családi értékek. A biológiai szüleim az ellenkezőjét mutatták. A per nem a pénzről szólt. Arról szólt, hogy tiszteletben tartsuk egy olyan ember kívánságait, aki 40 évnyi bírói szolgálattal és 32 évnyi odaadó nagyszülői munkával érdemelte ki a tiszteletet. Csend lett a teremben. Aztán valaki tapsolni kezdett, mások csatlakoztak hozzá. A kinevezés megtörtént. Hayley Morrison bíró, nagyapa öröksége tovább él. Az első napomon a bírói székben az ő bírói talárját viseltem. Az irodai alkalmazottak megtalálták a raktárban, kitisztították és kivasalták nekem. Túl nagy volt, lecsúszott a vállamról, de nem érdekelt. Úgy éreztem, mintha ott lenne velem. Az első ügyem egy gyermekelhelyezési vita volt. A szülők egy 5 éves, mindketten azt állítva, hogy a másik nem alkalmas.
Ahogy hallgattam a tanúvallomásokat, magamat láttam abban a gyermekben. Felnőttek között, akik büszkeség és harag alapján hoznak döntéseket, nem pedig szeretetből. Amikor eljött az ítélethozatal ideje, közvetlenül mindkét szülőhöz szóltam. Ez a gyermek nem kért arra, hogy a konfliktusukba szülessen. Ez a gyermek olyan szülőket érdemel, akik ott vannak neki, akik az ő igényeit helyezik előtérbe a saját egójukkal szemben, akik megértik, hogy a szeretet cselekedetekkel bizonyítható, nem pedig biológiai kapcsolatokkal. Közös gyámságot rendelek el kötelező szülői tanácsadással. És kinevezek egy gyermekvédőt, hogy biztosítsam, hogy a gyermek hangja meghallgatásra kerüljön, mert a gyermekek emlékeznek arra, ki állt ki értük. Emlékeznek arra, ki adott nekik biztonságérzetet. Mindenre emlékeznek. Gondoskodjanak róla, hogy a szeretetre emlékezzenek, ne a háborúra. A tárgyalás után az ügyintézőm azt mondta: ez nagyon hatásos volt, Morrison bíró, személyes volt. Elismertem, de igaz volt. Elterjedt a hír az új bíróról, aki nem tolerálta a szülői önzést. A napirendem tele volt családjogi ügyekkel, öröklési vitákkal, gyámsági perekkel. Minden döntésemnél ugyanazokat az elveket alkalmaztam. A cselekedetek számítanak, a jelenlét számít, a következetesség számít, a biológia nem garantál semmit. 6 hónapos bírói pályafutásom után egy öröklési ügy került előm. Felnőtt gyermekek vitatták apjuk végrendeletét, amelyben mindenét hosszú ideje gondozójára hagyta. A tények rendkívül hasonlítottak a saját esetemhez. A gyermekek indokolatlan befolyásolást állítottak. A gondozó azt állította, hogy éveken áttartó odaadó gondoskodással érdemelte ki, míg a gyermekek távol voltak. Vissza kellett vonulnom, túl hasonló volt a saját helyzetemhez. De mielőtt megtettem, behívtam mindkét ügyvédet a tanácskozó szobába. Visszavonulok ebből az ügyből, mert személyes tapasztalatom van hasonló tényekkel. De mindkettőjüknek elmondom ezt. Gondoskodjanak róla, hogy a bizonyítékok mintát mutassanak, ne csak elszigetelt eseteket. Mutassák meg a bíróságnak, ki volt következetesen jelen. Ez az, ami számít. Nem a biológia, nem az elvárások. A jelenlét. Az ügy egy másik bíróhoz került, aki pontosan úgy döntött, ahogy én is tettem volna. A gondozó nyert. A gyerekek vesztettek. A cselekedeteknek következményei voltak. Az évek múlásával hírnevet szereztem magamnak. Morrison bíró igazságos, de szigorú volt. Nem tűrte a manipulációt, a kényelmetlenséget, a kényelemmel szemben előnyben részesítette. Védte a gyerekeket és a kiszolgáltatott embereket. Döntéseit bizonyítékok, nem érzelmek alapján hozta meg. Bírói pályafutásom 3. évében egy ismeretlen számról kaptam egy hívást. Jobb belátásom ellenére felvettem. Scott volt az. Hayley, beszélnem kell veled. Miről? Diane-ről. Beteg. Szívproblémái vannak. Téged kér. Mennyire beteg? Az orvosok szerint hónapok, talán egy év. Érzelmek nélkül fogadtam a hírt. Sajnálom. Rosszul van. De nem megyek hozzá. Ő az anyád? Nem az. Már megbeszéltük. Ő hozta meg a döntéseit. Én is meghoztam az enyémeket. Bánja a döntéseit. Biztosan. Könnyű bánni, amikor szembesülsz a következményekkel. Mondd meg neki, hogy remélem békét talál, de én nem leszek része ennek a folyamatnak. Tényleg hidegszívű vagy, mondta Scott. Őszinte vagyok. Az nem ugyanaz. Viszlát, Scott. Letettem és letiltottam a számot. Bűnösnek éreztem magam? Egy kicsit, de a bűntudat nem kötelez semmire. 33 éve volt, hogy kapcsolatot építsen ki velem. Úgy döntött, hogy nem teszi. A betegsége nem törölte ki azt a történetet. A munka folytatódott. Az ügyek jöttek és mentek. Döntéseket hoztam, amelyek hatással voltak az emberek életére. Mindig a nagyapámra gondoltam, az elveire, arra, hogy azt tegyem, ami helyes, és ne azt, ami könnyű. 5 évvel azután, hogy bíró lettem, híre jött, hogy Diane meghalt. Scott küldött egy rövid e-mailt. Nincs részlet. Csak gondoltam, tudnod kell. Egyszer elolvastam, aztán töröltem. Nem mentem el a temetésre. Nem küldtem virágot. Nem kerestem meg Scottot.
Ő egy idegen volt, aki véletlenül életet adott nekem. A halála nem változtatott semmin. A munkahelyemen azok, akik ismerték a történetemet, megkérdezték, hogy jól vagyok-e. Jól vagyok, mondtam őszintén. Ő nem volt része az életemnek. A halála nem változtat ezen. Néhányan azt gondolták, hogy szívtelen vagyok. Mások megértettek. Nem érdekelt, hogy mit gondolnak. Tudtam, mi az igazság. Tudtam, hogy min mentem keresztül. Tudtam, ki jelent meg, és ki nem. Az elég volt. 6 hónappal Diane halála után jelöltek az állami legfelsőbb bíróságba. 38 évesen én lettem volna a történelem egyik legfiatalabb bírája. A meghallgatások brutálisak voltak. Minden döntésemet alaposan megvizsgálták, minden szavam elemzték. És persze valaki felhozta a szüleimet. Morrison bíró édesanyja tavaly meghalt. Néhány szenátor aggódik amiatt, hogy nem mutatott együttérzést. Még a temetésén sem vett részt. Hogyan válaszol erre? Közvetlenül a szenátorra néztem. Azt válaszoltam, hogy az együttérzést ki kell érdemelni. Anyámnak 38 éve volt arra, hogy kapcsolatot építsen ki velem. Úgy döntött, hogy nem teszi. Halála szomorú volt, abban az általános értelemben, ahogy minden halál szomorú. De nem gyászoltam egy anyát, akit soha nem ismertem. Ez nem együttérzés hiánya. Ez őszinteség. De ő szülte magát. Ez nem érdemel valamit? Szenátor úr, a szülés biológia. Anyának lenni cselekvés. Ő az egyiket tette, a másikat nem. Én azokat az embereket tiszteltem, akik ténylegesen anyaként viselkedtek velem. A nagymamám nevelt fel. Ő kiérdemelte ezt a címet. Diane Morrison soha. A megerősítés megtörtént. Haley Morrison bíró. Nagyapa helyét vette át a legfelsőbb bíróságon. A kör bezárult. Az első évem a legfelsőbb bíróságon minden volt, amire reméltem. Bonyolult ügyek, valódi hatások, a törvények alakításának lehetősége olyan módon, ami számít. Írtam véleményeket a szülői jogokról, az idősekkel szembeni bántalmazásról, az öröklési jogról. Minden ügyet a saját tapasztalataim alapján írtam, de precedenseken és elveken alapultak. Egy véleményem különösen nagy hatással volt. Egy ügy a szülői jogok megszüntetéséről, ahol a szülők azt állították, hogy újabb esélyt érdemelnek, annak ellenére, hogy évekig elhanyagolták gyermeküket. Írtam. A szülői jogok nem abszolútak. Azokat következetes cselekedetekkel kell kiérdemelni, nem pedig pusztán a biológiai kapcsolaton alapulva. Az a szülő, aki nem jelenik meg, nem támogatja és nem szereti gyermekét, elveszíti a szülői jogokat. A gyermek jóléte elsőbbséget élvez a szülők kívánságaival szemben. A kritikusok azt mondták, hogy a személyes tapasztalataim befolyásolják az ítéletemet. A támogatók azt mondták, végre a gyermekek szükségleteit helyeztem előtérbe a szülők érzéseivel szemben. Azt mondtam, hogy csak az igazat mondtam. Ez a vélemény megváltoztatta, ahogyan a bíróságok a szülői jogok ügyeit kezelték az államban. Keretet adott a bíráknak, hogy bűntudat nélkül a gyermekeket helyezzék előtérbe. 2 évvel a bírói kinevezésem után váratlan csomagot kaptam. Benne volt egy kis ékszerdoboz és egy ismeretlen személytől származó levél. Scott Morrison holmia között találtam, miután meghalt. Gondoltam, talán szeretnéd. Scott meghalt. Nem éreztem semmit. A dobozban Diane jegygyűrűje volt, egy egyszerű aranygyűrű. Hosszú ideig bámultam, majd egy fiókba tettem, és soha többé nem néztem meg. 10 évvel nagyapa halála után meghívtak, hogy tartsak beszédet a jogi egyetemen. Azt akarták, hogy beszéljek a karrieremről, a legfelsőbb bíróságon végzett munkámról, az általam kezelt ügyekről. Beleegyeztem, de a felkészülés során rájöttem, hogy valami mást szeretnék mondani. Valamit a családról, a szerelemről, a biológia és a tartozás közötti különbségről. Az előadóterem tele volt joghallgatókkal, fiatal arcokkal, akik a siker titkát akarták megismerni. Felálltam a pódiumra, és félretettem a felkészült beszédemet. Haley Morrison bíró vagyok. Az állami legfelsőbb bíróságon ülök, a nagyapám egykori helyén. De ma nem erről szeretnék beszélni. Arról szeretnék beszélni, aki felnevelt.
Elmeséltem nekik a történetet, az igazit, arról, hogy csecsemőként elhagytak. A nagyszüleimről, akiknek nem kellett választaniuk, de mégis engem választottak. Arról, hogy megtanultam, a családot cselekedetekkel építjük. A végrendeletről, a perről, a tárgyalásról, arról, hogy kiálltam azokért, akik kiálltak értem. Nagyapám rám hagyott mindent, amilyen volt. Nem azért, mert manipuláltam őt, hanem mert 32 éven át minden nap ott voltam. És amikor az emberek megkérdőjelezték, hogy megérdemlem-e ezt az örökséget, be kellett bizonyítanom. Be kellett bizonyítanom, hogy a szeretet és a jelenlét fontosabb, mint a vérvonal. A diákok csendben hallgattak. Íme, amit tanultam. A siker nem csak a karrierről szól, hanem az integritásról, arról, hogy következetesen megjelenjünk, különösen akkor, amikor nehéz. Arról, hogy tiszteljük azokat az embereket, akik befektetnek belénk, azzal, hogy olyan emberré válunk, aki méltó erre a befektetésre. Elvehettem volna a pénzt, és elmehettem volna, magánpraxist indíthattam volna, milliókat kerestem volna. De ez nem az, amit a nagyapám akart volna. Azt akarta, hogy mindent, amit tőle kaptam, arra használjam, hogy változást hozzak. Így hát a közszolgálatban maradtam. Hosszú órákat dolgozom. Nehéz esetekkel foglalkozom, de felelősségre vonhatom az embereket. Kiállhatok azokért, akiknek szükségük van valakire, aki mellettük áll. Ez az örökség, amit nagyapám hagyott rám. Nem a pénz, hanem a cél. A beszédet álló ováció követte. Utána a diákok sorba álltak, hogy beszéljenek. Néhányan megosztották saját történeteiket bonyolult családokról, nagyszülőkről, akik felnevelték őket, szülőkről, akik cserben hagyták őket. Nem lehet megbékélni ezzel. Őszintén megmondtam nekik. El kell fogadni. El kell ismerni, hogy vannak emberek, akik csalódást okoznak. Aztán meg kell találni azokat, akik nem. Meg kell építeni a saját családunkat. Olyan embereket kell választani, akik viszont szeretnek minket. 15 évvel nagyapám halála után a dolgozó szobámban ültem, amikor egy régi fénykép esett ki egy jogi könyvből. Én, a nagyapa, a nagymama a 8. születésnapomon. Cukormázzal borítva, nevetve, teljes szeretetben. Hosszú ideig bámultam azt a fotót. Ők mindent megadtak nekem, nem csak lehetőségeket. Példát arra, hogy milyen a szeretet a gyakorlatban. Azóta az asztalomon tartom azt a fotót, hogy emlékezzek arra, honnan jöttem. Nem Diane-től és Scott-tól, bár ők hoztak világra, hanem Helen és William Parkertől, akik minden fontos értelemben teremtettek engem. Az emberek még mindig megkérdezik, hogy bánom-e, hogy bárcsak kibékültem volna velük, mielőtt meghaltak. A válaszom nem, mert a kibéküléshez 2 ember kell, akik áthidalják a köztük lévő szakadékot. Ők soha nem akarták ezt, csak a pénzhez akartak hozzáférni, hogy olyan érdemeket tulajdonítsanak maguknak, amelyeket nem szereztek meg. Nem bánom, hogy kitartottam. Nem bánom, hogy tiszteletben tartottam nagyapa kívánságát. Nem bánom, hogy a jelenlétet választottam a biológia helyett. Ezek nem hibák voltak. Ezek elvek voltak. Haley Morrison bíró vagyok. Az állami legfelsőbb bíróság tagja vagyok. Olyan döntéseket hozok, amelyek több ezer ember életét érintik. Gyerekeket, kiszolgáltatott embereket, azokat védem, akiknek szükségük van valakire, aki kiáll mellettük. És ezt úgy teszem, hogy tudom, azok az emberek, akik valóban felneveltek, büszkék lennének rám. Nem a címem miatt, hanem azért, mert soha nem tettem kompromisszumot azzal, aki vagyok. Ez a nagyapám igazi öröksége, nem a pénz, bár az biztonságot nyújtott. Az igazi öröksége az volt, hogy megtanította nekem, hogy a szeretet egy ige, hogy a családot cselekedetekkel építjük, hogy a legnagyszerűbb ajándék, amit adhatunk, az, ha mindig ott vagyunk, és hogy a legnagyszerűbb ajándék, amit viszonozhatunk, az, ha tiszteljük azokat, akik ott voltak nekünk. Szóval nem bántam meg semmit. Azt bánom, hogy a nagyszüleim nem láthatják ezt. De tudom, hogy tudták. Még a végén is pontosan tudták, ki vagyok és ki leszek. És gondoskodtak róla, hogy mindenem meglegyen, amire szükségem volt, hogy azzá váljak. Ez nem szomorú vég, ez igazságosság. Ez szeretet, ez az igazság. Ha ez a történet megérintett téged,
Ha valaha is saját magadnak kellett meghatároznod, mi a család, akkor ne felejts el lájkolni és feliratkozni. Oszd meg tapasztalataidat a kommentekben, mert ezek a beszélgetések fontosak. Köszönöm, hogy itt vagy, és ne feledd, a család nem arról szól, hogy kiosztja veled a DNS-edet. Arról szól, hogy ki van ott minden nap egy egész életen át. 20 évvel nagyapa halála után olyan megtiszteltetésben részesültem, amire soha nem számítottam. Az állam átnevezte a legfelsőbb bíróság épületét róla, William Parker igazságügyi központnak. Megkértek, hogy mondjak beszédet az avató ünnepségen. A pódiumon álltam, és néztem a portréját, amely most a főcsarnokban lóg. William Parker bíró sok minden volt. Kezdtem. Brilliáns jogász, az igazságosság bajnoka, számtalan ügyvéd és bíró mentora. De számomra ő egyszerűen csak a nagyapa volt. Az az ember, aki megmentett, amikor senki más nem tette. Az az ember, aki megtanította nekem, hogy a szeretet cselekedetekkel bizonyítható, nem pedig biológiai kötelékekkel. Elmeséltem a összegyűlt tömegnek a vasárnapi vacsorákról, a sakkjátszmákról, arról, ahogyan ő a világ legfontosabb emberének éreztette velem magam. Elutasíthatott volna, amikor a szüleim elhagytak. Az 50-es éveiben járt, nyugdíjazását tervezte, könnyebb évekre várt. Ehelyett kapott egy csecsemőt, majd egy kisgyereket, majd egy tinédzsert. Soha nem panaszkodott. Csak minden nap megjelent. Az emberek néha megkérdezik, hogy keserű vagyok-e a gyerekkorom miatt, amiért elhagytak. Nem vagyok, mert William és Helen Parkerhez kerülni a legnagyobb ajándék volt, amit valaha kaptam. Megmutatták nekem, milyen az igazi család, mit jelent az igazi szeretet, és felkészítettek arra, hogy ma itt álljak ebben az épületben, amely most az ő nevét viseli. Az ő munkáját folytatva a szertartás gyönyörű volt. A portréja tökéletes volt. Megörökítette azt a tekintetet, amikor mély gondolatokba merült, és minden szempontot megfontolt, mielőtt döntést hozott. Miután mindenki elment, sokáig álltam előtte. Megcsináltuk, nagyapa, suttogtam. Mindent, amiben reménykedtél. Mindent, amiben hittél, hogy lehetek. Remélem, büszke vagy rám. Aznap este átnéztem a dobozt, amelyben az ő holmiait őriztem. A leveleket, amelyeket soha nem küldött el Diane-nek, a közös életünk fényképeit, a levelet, amelyet a végrendeletével együtt hagyott rám. Újra elolvastam azt a levelet, ahogy minden évben a halála évfordulóján. Megérdemelted, állt benne. Egyszerű szavak, de hatalmas igazság. Karrierem tovább virágzott. Több véleményt írtam, bonyolultabb ügyeket vállaltam, és a bíróság egyik legelvszerűbb bírájaként váltam ismertté. De soha nem felejtettem el, honnan jöttem. Soha nem felejtettem el, ki tette ezt lehetővé. Iskolákban tartottam előadásokat, fiatal ügyvédeket mentoráltam, különösen azokat, akik nehéz körülmények között nőttek fel, akik úgy érezték, nem tartoznak sehova. Dehogy nem tartoznak, mondtam nekik. Nem azért, ahonnan jöttek, hanem azért, akivé válni döntöttek, annak ellenére, hogy honnan jöttek. Ez az, ami számít. Azután, a rövid e-mail után, amit Diane-ről írt, soha többé nem hallottam Scottról. Soha nem tudtam meg, mi történt vele. Soha nem is érdekelt. Ő nem volt fontos a történetemben. Soha nem is volt. De minden nap gondoltam a nagyszüleimre, különösen, amikor nehéz döntéseket kellett hoznom. Mit tenne a nagyapa? Ez lett a belső iránytűm. Nem azért, mert utánozni akartam, hanem mert az elvei helyesek voltak. A bizonyítékok fontosabbak az érzelmeknél, az igazság fontosabb a kényelemnél, az igazságosság fontosabb a célszerűségnél. 25 évvel a nagyapa halála után megkaptam az állam legmagasabb kitüntetését, a bírói szolgálatért. Az ünnepségen levetítették a több évtizeddel ezelőtti nyugdíjazási beszédét. Amikor újra hallottam a hangját, könnyek szöktek a szemembe. A törvény, mondta abban a beszédben, csak annyira jó, mint azok, akik értelmezik. Válasszátok a becsületességet a népszerűség helyett. Válasszátok az igazságot a kényelem helyett. Válasszátok a nehéz jót a könnyű rosszal szemben.
Egész karrieremet ezekre az elvekre építettem, amelyeket ő nem formális tanítások útján, hanem példájával, életmódjával, döntéseivel és szeretetével tanított meg nekem. Azon az estén, miközben a szobámban ültem, és a város fényeit néztem, mély hálát éreztem. Nem keserűséget azért, ami nem volt meg nekem. Hálát azért, ami megvolt. Diane és Scott is részesei lehettek volna ennek a történetnek. Láthatták volna, ahogy felnövök, ünnepelhették volna az eredményeimet, büszkék lehettek volna rám. De másképp döntöttek. Ez az ő veszteségük volt, nem az enyém. Nekem megvolt mindenem, amire szükségem volt. Egy karrier, amit szerettem, elvek, amikben hittem, egy tiszteletre méltó örökség. És megmaradtak az emlékeim két emberről, akik feltétel nélkül szerettek, akik megmutatták, mit jelent igazán a család, akik olyan erős gyökereket adtak, hogy bármilyen vihart kibírok, és olyan erős szárnyakat, hogy repülni tudjak. Ez nem tragédia. Ez ajándék. A legnagyobb ajándék, amit bárki kaphat. Amikor aznap este készülődöttem, hogy elhagyjam a dolgozó szobámat, még egyszer ránéztem az asztalomon lévő fényképre. Én, nagyapa, nagyi, születésnapi torta habbal borítva, nevetve. Az a pillanat mindent megörökített. Tiszta öröm, tiszta szeretet, tiszta elfogadás. Köszönöm, suttogtam a fényképnek, mindent, hogy engem választottatok, hogy szerettetek, hogy azzá tettetek, aki vagyok. És esküszöm, bár csak egy fénykép volt, éreztem, hogy visszamosolyognak rám. Büszkék voltak arra a nőre, akivé váltam. Büszkék voltak arra, hogy szerelmük valami tartósat, valami jót hozott létre, valami olyat, ami mindannyiunkat túlél. Mert az ilyen szerelem nem hal meg, csak átalakul, elvé válik, erővé válik, örökséggé válik. Ez az, ami a család valójában. Nem azok az emberek, akikkel közös a véred, hanem azok, akiknek a szeretete még sokáig az ereidben áramlik, miután már nincsenek. Azok az emberek, akik formálták a lelked. Azok az emberek, akik megmutatták, mire vagy képes. A nagyszüleim ezt tették értem, és azzal, hogy tisztelem őket, az elveik szerint élek, folytatom a munkájukat, életben tartom őket. Ez a történet valódi vége. Nem az, hogy a szüleim elhidegülve haltak meg, hanem az, hogy a nagyszüleim szeretete tovább él. Minden döntésemben, minden emberben, akinek segítek, minden elvben, amit képviselek, ők nem tűntek el. Itt vannak. Mindenben, ami vagyok, mindenben, amit teszek, örökre. 30 évvel nagyapa halála után a legfelsőbb bíróság irodájában ültem, és egy furcsán ismerős ügyet vizsgáltam. Felnőtt gyermekek perelték idős apjuk örökségét, azt állítva, hogy gondozója manipulálta őt. A tények szinte megegyeztek a saját történetemmel évtizedekkel korábban. Behívtam mindkét ügyvédet a szobámba. Visszalépek ettől az ügytől, mondtam. De mielőtt megtenném, szeretnék mindkettőjüknek elmondani valamit. 32 évvel ezelőtt én voltam a vádlott egy ehhez hasonló ügyben. A szüleim pereltek engem, azt állítva, hogy manipuláltam a nagyapámat. A bíróság másképp döntött. Én pedig tovább építettem a karrieremet, tiszteletben tartva nagyapám örökségét. Azért mondom el ezt nektek, hogy megértsétek, miért veszem komolyan ezeket az ügyeket. Mert az igazság fontos. Gondoskodjatok róla, hogy az igazságért küzdjetek, ne csak az ügyfeleitek által kívánt eredményért. Mindkét ügyvéd elgondolkodva távozott. Az ügy egy másik bíróhoz került, aki ugyanúgy döntött, ahogy Brennan bíró döntött az én esetemben. A gondozó nyert. A gyermekek vesztettek, mert a cselekedeteknek következményei vannak. A minták fontosak. Az igazság győzedelmeskedik. Azon az estén megfogalmaztam azt, ami a nyugdíjba vonulásom előtti utolsó jelentős véleményem lett. Egy átfogó elemzést a családjogról, a szülői jogokról és a vagyonjogi ügyekről. 3 évtizedes személyes és szakmai tapasztalatomra támaszkodtam. A család, írtam, nem biológiai véletlen, hanem napi döntés. Az, hogy megjelenik, amikor inkább otthon maradna. Az, hogy szeret, amikor kényelmetlen.
az, hogy áldozatot hoz, amikor az valamibe kerül. A vér kapcsolatot teremthet, de csak a cselekvés teremt családot. A bíróságoknak el kell ismerniük ezt a különbséget. Abba kell hagynunk, hogy a biológiát előnyben részesítsük a viselkedéssel szemben. Abba kell hagynunk, hogy az örökséggel jutalmazzuk a távollétet. El kell kezdenünk védeni azokat az embereket, akik ténylegesen megjelennek. A vélemény vitatott volt. Mindig az, amikor mélyen gyökerező családról szóló hiedelmeket kérdőjelezel meg. De helyes volt. Tudtam, hogy helyes, mert én is így éltem. Ez a vélemény lesz az én maradandó hozzájárulásom a joghoz. Sok évvel azután, hogy már nem leszek, a bíróságok hivatkozni fognak rá. A bírák hivatkozni fognak rá. Az emberek felhasználni fogják, hogy megvédjék azokat, akik valóban megérdemlik a védelmet. 60 éves, 3 évtized a bírói székben, számtalan ügy eldöntve. Számtalan életre hatással. Nagyapa halálának évfordulóján jelentettem be nyugdíjba vonulásomat. Úgy éreztem, ez a megfelelő. A kör bezárult. Morrison bíró, mi lesz a következő lépése? Kérdezték a riporterek a sajtótájékoztatón. Olyasmit fogok csinálni, amit 30 éve nem csináltam. Válaszoltam, abszolút semmit. Könyveket fogok olvasni, utazni, talán írni, élvezni az életet, amit a nagyszüleim tettek lehetővé. Van valami, amit megbánt? Kiáltotta valaki. Megálltam, alaposan átgondoltam. Nem, mondtam végül. Pontosan azt az életet éltem, amit élnem kellett. Tiszteltem azokat, akik megérdemelték a tiszteletet. Harcoltam azokért az elvekért, amelyeket tanítottak nekem. Minden ajándékot felhasználtam, amit tőlük kaptam. Nem csak a pénzt, hanem az értékeket, az erőt, a példát is. Nincs bennem megbánás. Az utolsó napom a bírói székben érzelmes volt. A munkatársak partit rendeztek, a kollégák beszédeket tartottak, de a legjelentősebb pillanat akkor jött el, amikor egy fiatal ügyvéd odajött hozzám. Morrison bíró úr, köszönetet kell mondanom önnek. A nagymamám nevelt fel, a szüleim drogfüggők voltak. Amikor meghaltak, távoli rokonok azt állították, hogy a nagymamám manipulálta őket, hogy ráhagyjanak mindent. Az ön véleménye a Morrison ügyben megmentett minket. A bíró hivatkozott az ön ügyére. Önnek köszönhetően nyertünk. Megöleltem, és könnyek csorogtak le az arcomon. Ezért volt az egész, mondtam. Hogy másoknak ne kelljen olyan keményen küzdeniük, mint nekem. Hogy a törvény elismerje, mit is jelent valójában a család. Azon az estén utazásom előtt utoljára meglátogattam nagyapa és nagymama sírját. Hónapokra elutaztam. Európába, Ázsiába, olyan helyekre, amelyeket ők mindig is meg akartak látni, de soha nem jutottak el. Magammal viszlek titeket, mondtam a sírköveiknek. Azokat a helyeket, amelyekről annyit meséltetek. Végre elmegyek, és minden állomáson rátok fogok gondolni. A sírjuk körül a tulipánok virágoztak. 30 év tavasz után tavasz, azok a virágok visszatértek. Makacsok, ellenállóak, akárcsak a szerelem. Elővettem a levelet, amit nagyapa hagyott rám a végrendeletével. Már 100-szor elolvastam, de soha nem untam meg a szavakat. Megérdemelted ezt, áld benne. Azzal, hogy itt voltál, azzal, hogy szerettél minket, azzal, hogy önmagad voltál. Óvatosan összehajtottam, és visszatettem a zsebembe. Mindig magammal vittem, hogy emlékezzek arra, ami fontos. Amikor elhajtottam a temetőtől, nem éreztem szomorúságot. Hálás voltam. Hálás voltam a velük töltött 32 évért. Hálás voltam mindenért, amit tanítottak nekem. Hálás voltam az életért, amit lehetővé tettek számomra. Diane és Scott soha nem láthatták. Kivé váltam. Soha nem ünnepelhették a sikereimet. Soha nem lehettek büszkék rám. Ez volt a döntésük, az ő veszteségük. De nem pazaroltam energiát a keserűségre. Ők csak lábjegyzetek voltak a történetemben. A biológia, ami létrehozott, de nem nevelt fel. A nagyapa és a nagymama voltak a történet. A szeretetük, az áldozatuk, a példájuk. Ez volt a fontos. Az maradt meg. Gondolkodtam azon, hogy megírjam az emlékirataimat, elmeséljem az egész történetet, de végül úgy döntöttem, hogy nem teszem. A történet már elmesélésre került a bírósági jegyzőkönyvekben, a jogi véleményekben, az emberek életében, akiknek segítettem, az általam létrehozott precedensekben.
Ez elég volt emlékiratnak. Ehelyett élni akartam. Igazán élni, utazni, olvasni, gondolkodni és csak létezni. 60 évesen végre megszabadultam a felelősségtől. Végre csak létezni tudtam anélkül, hogy mindig bizonyítanom, harcolnom, védenem kellett volna valamit. De rájöttem valamire. Még nyugdíjasként is magammal viszem őket. A hangjukat a fejemben, az elveiket a szívemben, a szeretetüket a lelkemben. Nem lehet nyugdíjba vonulni a családtól, a valódi családtól. Így végződik tehát a történet. Nem megbékéléssel vagy megváltással azok számára, akik nem érdemelték meg, hanem békével, hálával, azzal a tudattal, hogy a szeretet, az igazi szeretet mindent túlél. Túléli a halált, túléli az időt, túléli mindent. Haley Morrison vagyok. William és Helen Parker nevelt fel. Nem voltak a biológiai szüleim, de az igazi szüleim voltak, azok, akik engem választottak, akik ott voltak nekem, akik 32 éven át feltétel nélkül szerettek, és aztán mindent rám hagytak, nem csak pénzt, hanem mindent, ami fontos, becsületességet, erőt, célt, szeretetet. Ez az örökség, ez a hagyaték, ez a család, és 30 évvel nagyapa halála után, 52 évvel nagymama halála után még mindig velem vannak, még mindig irányítanak, még mindig szeretnek. Mert ez az, amit az igazi szülők tesznek. Soha nem mennek el. Nem igazán. Csak elveket alakítanak ki, amelyeket magaddal viszel, erővé alakítasz, és szeretetté alakítasz, amelyet továbbadsz. Ez az igazság. Az egész igazság, az egyetlen igazság, ami számít. A család nem azok, akikkel közös a DNS-ed. A család azok, akik egy életen át minden nap ott vannak melletted. És ha olyan szerencsés vagy, hogy ilyen emberek vannak az életedben, akkor megvéded őket, tiszteled őket, méltóvá válsz a szeretetükre. Én ezt tettem, méltóvá váltam, tiszteltem őket, megvédtem az örökségüket, és most végre megnyugodhatok, tudva, hogy helyesen cselekedtem azokkal, akik helyesen cselekedtek velem. Ez nem szomorú vég, ez a lehető legjobb vég. Ez igazságosság, ez szeretet, ez az igazság, ez minden.